Metagame, kártya és társasjátékbolt, társasjátékban. Ugyanúgy megtalálod a népszerű címeket, mint a különlegességeket, ritkaságokat, legyen az gyűjtögetős kártyajáték, társasjáték, szerepjáték, wargame vagy ehhez kapcsolódó kiegészítő. Válogass kedvedre Kádár utcai boltunkban vagy webshopunkban. Ha szeretnéd kipróbálni a játékokat, vagy megmérettetnéd magad versenykörnyezetben, szeretettel várunk az ország egyik legnagyobb klubjában, a Nyugati mellett. Média partnerünk az elefg.hu, naprakész szerepjáték és sci-fi tartalmak. Csatlakozz Magyarország legnagyobb szerepjátékos Discord szerveréhez. Keres játékostársakat, játsz online, vagy csak beszélges és szórakozz más tavernásokkal. Mire vársz még? A videó leírásába vagy a stream alatt megtalálod Discord elérhetőségünket. Spotify-on immáron podcast formában is hallgathatod kalandjainkat. Köszönjük Patreon támogatóinknak! Navarik, Vangrizar, Gófer Valentine, Melchior, Miyamoto Musashi, Slityu, köszönjük! Köszönjük szépen Twitch feliratkozóinknak! Los Blancos, Milan, Gófer Valentine, Norbi Papa, Amdos, Dobó Kapitány, Zolax, Lao, Esbence, Atomo, Salifater, Mjölnir Storm, Varug, El Petya, Akonag, Hightech és Dvangrizár. Köszönjük! Nagyon nagy szeretettel köszöntünk mindenkit, ez itt a Taverna Only War kampánya. Megyünk tovább a Warhammer kalandunkra, egy picike kihagyás után most folytatjuk az izgalmakat. Érdemes lenne össze is foglalni, hogy mi történt akkor az előző adásban, nagyon-nagyon röviden. Előző adás sokban mondhatnám, hát igazából az volt, hogy miután Wake of Lucasban, a városban sikerült egyébként a játékosainknak hát mondhatnám berendezkedni a Timberwolves-zal, a Timberwolves, mert kicsit rendezni a soraikat, úgy döntöttek, hogy a többféle lehetőség közül, ami között olyan is volt, hogy az orkokat felderíteni, New Hope-nak az ostromát megnézni, meg több egyéb dolog is. Úgy döntöttek, hogy ők elindulnak abba az irányba, ami egyébként egy ideje már csesztette a fantáziájukat egy kicsit, mégpedig, hogy egy térképen jelölt, ez a fura jelölés, amitől rosszul lettek, és amit még annó a Medgószok vezetőjétől, vagy hát a saját dolgai közül szereztek meg, Kaspernek a dolgai közül szedték ki, hogy az vajon mit jelöl a térképen. Na hát elmentek oda, hosszú volt az út, sok minden történt, megvadult az erdő, ezzel is kellett valamit kezdeniük, háromszemű förmedvény is támadott rájuk, azzal is kellett valamit kezdeniük, bár az egészen sikeres volt, azt hiszem egy körig bírta az a dög, talán kettő. De végül eljutottak egyébként ahhoz a jelölt helyszínhez, ez egy óriási fa volt ott egy közösség, és volt ennek egy vezetője, Anna Bella, egy szőke leányzó. Na már most ott elég sok furcsaság volt, amit a játékosaink is úgy éreztek, hogy azért ez eléggé hereszi, és ennek okán úgy döntöttek, hogy ezzel kezdenek valamit, de nem kezdtek bele a helyszínen konfliktusba, elhagyták a helyszínt, majd pedig úgy döntöttek, hogy mondhatnám behajtják egyébként azt a tartozást, vagy ezt az ígéretét a lovagoknak, amiket korábban tettek nekik. Elküldték ezt a jelző madarat, megjelent egy ügynöke a Night House-nak, az Aphelion háznak, és átvette a koordinátákat és az üzenetet, hogy van ott valami, meg kéne nézni. Később a játékosaink azt látták, hogy ebből a helyszínből jön fel egy nagy füstfelleg, úgyhogy valószínűleg a lovagok nem csak megnézték a helyszínt, hanem egyetértettek abban, hogy ott hereszi van, és a jelek szerint intézkedtek. A Trailblazers pedig visszatér Wake of Lucasba, éppen készül átmenni a kapun, elég sok információjuk van, elég sok kérdés van a fejükben, valamit mindenféleképpen végrehajtottak, hogy ennek mi lesz a következménye, nem sokára kiderül, innen folytatjuk. Hereszi! Elosztok, hereszi! Szevasztok! Szevasz, szia! Szia! Szia, szia, hello! Szia, hello, hello! Szia, szia, tragédia! Hello, szia, szevasz! Itt vagyunk újra! Sziasztok! Hello, szia, Kádia! Szóval, hát igen, mint ahogyan összefoglaltam, kb. Most úgy néz ki a történet, hogy visszaérkeztetek Wake of Lucasba, még nem egészen, a kapunál fejeztük be a dolgot, hogy még hátra tekintettetek, és tényleg láttátok ezt a hatalmas füstfelleget, ami hát elég egyértelműen afelől jön, ahol volt ez a fa közösségnek a helye. Lady Freyjának nevezték azt a Knightot, aki a jelek szerint úgy döntött, hogy kezelésbe veszi azt a helyszínt. Elég valószínűleg gondoljátok, hogy ott nem nagyon maradt túlélő ezt követően. Persze nem láttátok, hogy mi történt, de ugye van sejtésetek. Kapunál vagytok jelenleg, ez a keleti kapu, nem fog senki megállítani titeket, őrök vannak a falakon,
kinyitják a kaput, átengednek, úgyhogy be tudtok menni egyébként a városba. Ez a kérdés, hogy innen hogyan tovább? Merre mentek? Hát ne végezzünk fél munkát, őket is írtsuk ki a gecsen, és akkor... Aha. Jöhet az atom. Nem, szerint. Legalább három, vagy izé, több mint 300-an vannak, ugye így beszéltük. Hát igen, de hát egy exterminátus... Hát vissza a parancsnoki helyre jelentést teszünk. Letapjuk a vírusbombát. Ja. Nem találtunk semmi különlegeset. Igen, ez a főtéren található magas torony volt, ugye, amit átvettek Sturmgate-ék, itt a magas Sturmgate is. Könnyedén tudtok haladni. Ami feltűnhet, hogy ugye eddig is volt mozgolódás azért már akkor is, amikor megérkeztetek, most talán még inkább van. Azért egy eléggé sokat tapasztalt katonai szemmel nézve, itt ez egy készülődés. Ez nem kapkodás, még csak nem is egy gyors, egy sietős készülődés, de ez egy készülődés elég egyértelműen. Nagyon célzottan és valamiféle egyértelmű céllal csoportosítják az erőiket egyébként a Timberwolves. Ezt lehet látni. Úgyhogy valami készül. Pontosan. De hogy így szednek össze dolgokat, tehát így harckészültség, igen. Indulási készültségnek tűnik esetleg? Harc... Olyasmi, csak még a katonák még nem szállnak fel a transportra, hanem már elkezdik felpakolni egyébként a ládákat, ellenőrzik az üzemanyag ellátását a járműveknek, vizsgálják át a járműveket. Lehet látni egyébként, hogy többféle ládát, konténert és hasonlókat visztek A pontból B pontba. És azt is, hogy azért ahogyan haladtok, ugye nyugat felé, veletek szemben sokkal több jármű és sokkal több gyalogos jön, tehát csoportosulnak kelet felé, szép lassan. Ti innen sejtitek, hogy valami szép lassan készült. Az a kategória, ami még vagy holnap, vagy holnap után indulunk esetleg, vagy akkor számítunk valamire, ami miatt készülünk. Tehát, hogy nem egy gyors reakció. De így haladtok szembe. Egyébként nem jelent különösebben gondot. A utcák relatíve szélesek, el tudtok manőverezni, erre nem fog dobatni meg, és mindenket ez rutin igazából elvezetni a fullánkot. Dobnék, akkor biztos nem lenne a rutin. Nagy nem. 0-0. Big win. Upsi. Nem mondom, hogy a szadista KM oldalamat nem cseszteti egy picit, hogy milyen vicces lenne itt egy 0-0, de nem fogunk erre dobatni. Könnyedén el tudsz menni a főtérig. Ott megérkezve igazából hasonlóan azt látod, hogy van némi készülődés. Több jármű található a főtéren, transportok ezek is. Gond nélkül fel tudtok menni. Van egy-egy őr, aki pont a bejáratnál áll, azok igazából kurtán biccentenek felétek, egyértelműen tájékoztatva lettek, hogy titeket átengedjenek. Úgyhogy tud menni a csapat. Az a kérdés, hogy mindenki kiszáll egyébként a csapatszállítótokból, tehát a kimérából mindenki kijön, NPC-kkel együtt, vagy csak egy páron mentek fel, hogy beszéltek Sturmgate-tel. Szerintem kinyújtóztattam a lábamat, hogy nem tudom, mennyi ideje megyünk, de na, ha más nem egy rekafra, hogy nekidőjek a kocsinak, biztos nem állnék benne, hogyha megyünk másfél órát, szerintem nem ülök benne tovább. Hát de hogy a többi NPC is egyébként menjene veletek, vagy ez nem szükséges? Hát, hogyha nem is jön velünk, attól még gondolom szálljanak ki nyugodtan, meg... Ja. Maradjanak a kiméra mellett. Aha, jó. Igen, de... Meg este. Még a tankban, vagy még ott a környékén, hogy most már nem nagyon tudjuk azt mondani nekik, hogy nem volt semmivel, hogy igazából volt, látsz, nekem nagyon süstoszló. Szóval, hogy nem hülyeik, tudják, hogy onnan jöttünk. Ötlet. Eretnekség volt, ezt megoldottuk. Ennyi. Hát ha ezek most azért pakolnak, hogy esetleg jó hobba indulás, akkor nem fogja őket érkelni, hogy most akkor... Végül is az nem tűnik hazugságnak, hogyha azt mondjuk, hogy találkoztunk egy olyan szektával, akit korábban is még Stone Narrow környékén iktattunk ki. Viszont akkor, ha ez híre megy, akkor esetleg akik itt szimpatizások. Pontosan megnézhetjük, azok, hogy ki küldenek. Ránk fognak jönni, és tudunk nekik sabdát állítani, és akkor mondjuk, hogy akkor mi jön itt az ember, vissza.
Illetve, hogy küldenek ki oda bárkit. Hát. Jó, erre viszont tokennel figyeljetek, illetve majd még egy-két embert ráállítok erre. Jó. Kik mennek? Ja, jó, akkor végül is ti mentek be, az NPC-k maradnak, mondom, komredek mennek veletek esetlegesen. Akár igen. Vagy maradjanak ők is? Én hagynám akkor tokent, hogy esetleg néz, figyelje itt a... Mm-hmm. Figyeljen ma. Jó, sosolni fog. Azt mondta az ő mi, hogy... A fater jöhet, úgyis len van. Dr. Green. Igen. Én szerintem lent hagynám, hogy ott legyen azért a kis járművel. Én meg Randynek, illetve Raulnak, az R betűs osztagnak szólnék azzal kapcsolatban, hogy ők is figyeljenek, hogy bármi olyan dolgot látnak, hogy esetleg a mi irányunkba kiküldenek felderítőket, vagy valakilyen, nem tudom, azután kezd el idegesen, vagy idegesnek tűnni, miután mi jelentést tettünk, vagy ilyesmi, hogy ilyen dolgokra figyeljenek. Jó, mind a ketten biccentenek. És hát igazából elhelyezkednek, ugye a Kimira körül, rajta igazából leülnek. Feszültek mindannyian, hát feszültek per várakozóak, mert mondjuk Raul idegesnek tűnik, az úgy látszik rajta. Defcon nem annyira, Defconnak van egy ilyen jó munkát végeztünk, típusú kinézete, megviselkedés módja. De azért lehet egy érezni, hogy más nem egy várakozás van a részükről, hogy mi fog történni. Megindultok be az épületbe, ahogy mondtam, átengednek titeket gond nélkül. Pakapom. Patapom. És amivel találkoztuk, egy kicsit át lehet alakítva az épületnek a belső tere is. Van egy ilyen nagy, volt egy ilyen nagy tér egyébként a földszinten, és most leginkább ezt foglalták be. Rengeteg doboz van, össze-vissza, középen egy nagy asztal, ezen pedig papírok vannak, mindenféle íróeszköz és hasonlók vannak szétszórva. Nagyon úgy néz ki egyébként, hogy hát rá tudtok annyira pillantani, hogy a térképe egyébként a régiónak, tehát azt nézegeti egyébként, ott van Sturmgate is, meg vele egy pár ember, rá van hajolva az asztalra, és hát éppen beszélnek valamiről nagyban, amikor bejöttek az épületbe, de közben egyébként rohannak el katonák, meg a személy, mindenféle igazából civileknek kinéző, valószínűleg személyzetnek tagjai is, tehát hogy van némi készülődés, illetve zajlik az élet. Még azt látjátok egyébként, hogy vannak ilyen, hát ilyen különböző színűk is, valamilyen anyagból létrehozott kis négyzetek, kis kockák pontosabban. Ezekkel valószínűleg jelölnek valamit a térképen. A legtöbb nincsen felhasználva, oldalra van téve, egy pár van felrakva. A zöld az egyértelműen orkokat jelöl. Már csak a szín miatt is következtettek rá, meg egyébként New Hope így körbe van pakolva, úgyhogy ez elég valószínű. Ahogyan bejöttök, Sturmgate feltekint, biccent egyet, ránéz a sajátjaira. Valamit mormog, nekik nem nagyon halljátok, de egyébként mindenki lelép, és csak Sturmgate maradott. Nektek így nyit, hogy jöjjetek közelebb. Végigmért titeket. Ugye, nagyon külsérelmi nyomaitok nincsenek, ugye? Tehát nem igazán volt sérülés, mert nem volt olyan jellegű konfliktus. Végignéz rajtatok. Újra biccent. Na, szép napot. Akartam egyébként hivatni önöket, de mondjuk annak örülök igazából, hogy jöttek maguktól. Az emberém jelentették, hogy megközelítőleg abból az irányból, amerre mentek, egy hatalmas füstfelhő van jelenleg, ami arra utalhat, hogy volt némi fegyveres konfliktus, de ugye elnézem önöket, illetve hogy jelentették nekem, relatíve sértetlenül kerültek vissza. Ez mondjuk örvendetes. Mi történt? Kisebb csapat. Retnek szektával futottunk össze, akikkel már korábban is Stombero és környékén találkoztunk még a Mad Ghost-os időben. De mint jó a csapat, és jól szuperált mindenki, nem történt semmi komolyabb gond. Valószínűleg abból az irányból, legalábbis ebből a tekintetből nem kell támadásra tartanunk. Az, hogy a későbbi bázisokkal mi a helyzet, odáig már nem jutottunk. Tehát ami még egyszer annyi időre van. Érthető. Isznak valamit? Ja, nem, igen. Köszönöm. Hidratált vagyok. Én nagyon köszönöm. Fontos.
Ez, ennek nagyon örülök. Amaszekre gondoltam igazából. Én előveszek egy lowsticket. Előveszek egy lowsticket. Hát így lenyúl az asztal alól gyakorlatilag. Egy kis fertőtlenítés sosem árt. Egyetértek, doktor. Rápöppent. Előhúzza az üveget. Előszed pár ilyen, egyébként nagyon össze-vissza görbült, ilyen nagyon réginek tűnő poharakat, tehát lehetséges, hogy... Nem olyan menő, mint amiből először a főni hívott, hogy elárultak. Igen, valószínűleg. Valószínűleg nem, sőt, látszik, hogy nem. És akkor hát ugye tölt így mindenkinek, kiosztogatja őket. Egészség. Egészség. A birodalom. Megpróbálom a... Megnézem, hogy a bionic armommal hogy működik ez. Működik. Nincs vele különösebben. Ügyetlennek érzed magad egy kicsit, de semmi olyan szintű, hogy ne tudnád meginni ezt a... Csak azt mondom, hogy ez próbálom nap mint nap egyre több és több olyan, nem tudom, dolgot csinálni vele, amit nem csináltam még. Tehát most ilyet, hogy nem tudom felest inni, még nem ittam. Ja, ez ilyen finom motorik. Igen, próbálkozom. Tehát hogy lényeg annyi, hogy erre figyelek, hogy azért minden nap csináljak olyan dolgokat is, amik... Mert úgyis valószínűleg azzal a kezembe fogok lőni. Tehát, hogy pisztolja meg ilyenek. Aztán már meglátjuk. Jó. Hát igazából lehúzzátok az italt, kicsit megköszörülje a torkát. Elégedetten biccent megint egyet. Örülök, hogy sikerrel jártak. Nyilván annak kevésbé, hogy még mindig vannak eretnekek ezen a bolygón, sőt, ami azt jelenti, egyre többször találkozom annak hírével, hogy vannak. Bár talán nem kellene meglepődnöm, a háború az vészterhes időket hoz, ami pedig gyenge embereket szül, vagy legalábbis megmutatja, hogy hol vannak, ugye. Mesélnének bővebben arról, hogy mivel találkoztak? Ugyanezek a menekültek voltak, akik folyamatosan, valószínűleg már régóta menekültek a Mad Ghost-ok elől, egyéb más irányból valószínűleg az orkokkal is találkoztak. De amúgy semmi különleges nem volt, ami említésre méltó. Mi az, ami ekkora lángokat képzett, és ekkora füstöt képzett? Hát az erdő egy kicsit megpörkölődött. Hát a kiméránkon lévő lángszóró az képes ezekre. Nem vettük fél. Csak te állíthatod meg az erdőtüzeket. Illetve volt még egy furcsaság, talán azt lehet érdemes elmondani. Még odafele az erdő megbojdult, és a környék élővilága veszettül menekülni kezdett, és egyéb ilyen dolgok, lehet, hogy ők is szították még tovább egy kicsit a tüzet. Felderítőink jelentették ezt. Viszont szóval abban reménykedtem, hogy ez az önök harca okán kialakult, vagy éppen a nagy lángok miatt menekült. Hát már előtt is történt ez. Valahogy sikeresen túléltük azt az éjszakát, amikor ez volt. Az viszont baj. Hogy túléltük? Nem, az, hogy nem mi okoztuk. Nyilvánvalóan nem, doktor úr. Örülök, hogy visszatértek, és főleg, hogy sértetlenül. Annak leginkább, hogy elhozták a császár igazságát ezeknek az eretnekeknek. Annak nem örülök, hogy így módon nem tudjuk, hogy az állatok miért menekültek. Ugyanis... Több felderítünk is visszatért. Azok, akik a hegyekbe mentek még egyelőre, nem, de legutóbbi jelentésük szerint ritkásabb ork jelenlét van ott. Ami azt jelenti, hogy az orkok a haderejüknek a jelentősebb részét elküldték New Hope-hoz. Viszont hosszú idő után először leálltak a támadásaikkal az orkok. Eddig nagyon lelkesen, önpusztítóan, ahogyan szoktak. Ostromolták a falakat, szerencsére sikertelenül. Ezrével pusztultak, de most leálltak, mintha várnának valamire. Ez önmagában nyugtalanító. Egyrészt, hogy milyen erő foghatja össze őket, ami ráveszi az orkokat, hogy lenyugodjanak egy kicsit. Másfelől, hogyha valóban várnak valamire, akkor mi lehet az, ami meggyőző eléggé ahhoz, hogy várjanak. Annyiban ez jó, hogy New Hope fel tud lélegezni némiképp. Viszont
Eddig azt gondoltam, hogy az ottani csatározások miatt menekülhettek az állatok, vagy ugye, amiatt, mert önök csináltak valamit. A jelek szerint egyik sem a helyzet. Úgyhogy van valami, amiről nem tudunk. De kérdés az, hogy tényleg az orkok olyan szinten mire készülnek, hogy már többször láttunk olyan vezetőt, vagy minek nevezzem az orkok csapataiban, akik boszorkányos dolgokkal üzekedtek és villámok cikáztak a kezéből. Lehet, hogy ők csak, nem tudom, egyfajta kisebb tisztek, és van valami nagy vezetőjük. Az orkok jellemzően... Valahonnan tudták azt, hogy mi jövünk, ezt már ugye múltkor megbeszéltük. Tehát az, hogy az orkok EMP bombákat dobáltak az érkező egységekre, az valahonnan tudták. Még ha Medgoszt is mondta el, miért hittek volna nekik, vagy miért... Tehát, hogy nem látom azt a fajta szövetséget, amiért egy ork meg a Mad Ghost bármi miatt is összeállt volna. Ezt én sem gondolnám. Ugyanakkor... Ők tudták azt, hogy ide az invázió készül. A felmentő sereg. És felkészültek rá, és felkészülten fogadta őket az érkezés napja. Én sokat gondolkodtam ezen. Én úgy gondolom, hogy még mindig elképzelhetetlennek tartom. Még ha árulókról is beszélünk, hogy összedolgozzanak az orkokkal. Ez annyira zsigeri szinten ellenem egy annak, akik és amik vagyunk. A birodalom katonái, emberek. Hogy ez szerintem elképzelhetetlen. Már egyáltalán szót lehet érteni egy bűzöld bőrűvel, persze. Ettől függetlenül információt valahogy elcsepegtethettek nekik. Az volt a szándékuk, hogy az orkok készüljenek és lőjenek ránk. Ezt elérhették szövetség nélkül is igazából. Ezt persze talán soha nem tudjuk meg. Azért remélem egyszer igen. De legalább a Mad Ghost-szal már nem kell törődnünk különösebben. Nem tudom, hogy mire várnak, vagy mire készülnek. Ami a villámokat illeti, az eszembe jutott valamit. Az itteniek, akik még ugye vannak civilek. A hírét vettem a katonáimtól, hogy sokat beszélnek egyébként arról, hogy a hegyeknél viharfellők nélkül is villámlásokat látnak. Mennydörgés hallatszódik onnan. Fényjáték. Ezt nem tudom, hogy mennyire hasznos információ, talán egyáltalán nem, azt gondoltam, megemlítem. Nem lehet, hogy készülnek valamire. Valami szentségtelen rituálére, amivel nem tudom, másvilági lényeket tudnak behívni, vagy valami ork monstrumot. Csak ilyenek, vagy csak a fantáziám szárnya. Lehet, abszolút elképzelhető, őrmester úr, hogy van valamiféle fegyverük, gépezetük, járművük, nem tudom, bármi. Vagy egy nagy vezér, akire várnak. Mert igen, visszatérve az eredeti kérdésre, mi foghatja össze az orkokat? A tapasztalatunk szerint a legnagyobb, legbutább, leghangosabb, legagresszívabb ork. Elveszem a kiskönyvet. Micsoda? Én csak elővettem a kiskönyvet közben. Igen, a legnagyobb ork. Igen. Imperial Guards Handbook. Mindig elfelejtem elhozni tényleg. Én meg elfelejtem kinyomtatni. De nyilván ezt nem fogjuk látni addig, amíg fel nem bukkan. A felderítőink egyelőre nem szúrtak ki ilyent. Kisebb vezetőket mindenféleképpen, de olyas valakit, aki az egészet összefogná. Szóval lehet, hogy tényleg rávárnak. Hát a térképre pillantva biztos vagyok benne, hogy valahol a hegyek között kell, hogy legyen, ha van vezetőjük. Akár a bányák környékén, akár valahol a hegy belseje, vagy legalábbis a hegységen belül. Valószínűleg ez a fajta félkörív az, amivel ők úgymond rendelkeznek. Azt tudjuk, hogy hol volt már táboruk, amit bízom benne, sikerült
ha nem is véglegesen, de kellően meggyengíteni, és valószínűleg ki akarják használni azt, hogy a hegyvidéken természetes védelemet élvezvén onnan nem fognak hátba támadást kapni, és így tudnak ugye New Hope-ra délről, illetve keletről, bocsánat, érkezni. Tartok tőle, hogy bölcsen látja a kolléga, mi ott nem vagyunk otthon. Az biztos, hogy harcot vállalni velük ott képtelnek lennék. Legalábbis nagy létszámban semmiféleképpen sem. A több felderítő egységet is küldtem, vissza még nem tértek. Várom a további jelentéseiket, a hegyekből legalábbis. De kéne csapni addig a bűrös zöldekre, amíg gyengék nem figyelnek. Amíg azt hiszik, hogy jó, most akkor megálltunk, akkor kéne... Igen, ez fura, hogy megálltak a támadással. Lehet, hogy igaza van tanulatlan kis kollégámnak, hogy ez lehet egy jó pillanat, legalábbis egy kicsit beleharapni az ellenségbe. Még ha nem is a végleges győzelmet, de egy kis jelzés irányába, hogy ők se lehetnek biztonságban. Most, hogyha leállnak a támadásokkal, kipihenik magukat, és utána újult erővel elkezdik, akkor... Habár ez igaz, de jobban örültem volna annak a fennálló helyzetnek, hogy miközben ostromolják a falakat, ütjük meg őket. Sokkal jobb helyzetben lettünk volna. Már most... Kivárhatjuk ezt az én pillanatot is. Ezért mozgósítok. És főleg, hogyha megjelenik egyéb iránt a vezérük, akkor le tudjuk vágni a kígyó fejét, és talán előrébb is vagyunk. Tapasztalataink szerint, hogyha valóban egy nagy vezére van az orkoknak, amire még mindig gyanakszom, és őt kiiktatjuk, akkor olyan szinten törik meg a vadaknak a morálja, hogy utána betarálhatjuk őket. Ez tény. Úgyhogy egyelőre mozgósítok, és arra készülök, hogy bármely pillanatban tudjunk indulni. Igazából csak egy jól irányzott lövés kell. Már ilyen. Azzal eltalálod, szétlocsantod a fejét, már is megvan. Ha eljön az idő, valóban arra gondoltam, hogy önöket, a Tailblazers kérném meg, hogy végrehajtsa ezt az akciót, amennyiben... Megtisztelő feladat. Nyílik lehetőségre. Biztos vagyok benne, hogy végre tudják hajtani. Önök kifejezetten hatékonyak, a kis létszámok pedig egy kiváló kill teamet hozhatna össze. Ez nem a reklám helye. Ez nem a reklám helye. De lehet. De lehet, hogy lesz kill team. Ki tudja? Tailblazers! És mi lenne, hogyha a hegyek felé számítsunk bármilyen mozgósításra, akkor elébe mennénk a dolgoknak, aztán indulnánk, mint egy felderítő osztag. Uh-huh. Vagy egy felé, legalábbis afelé az ilyen fej, ami összeköti a hegyeket, meg New Hope-ot. A legrövidebb úton, ami mindenképpen el kell haladnia, ha esetleg jön egy ilyen felerősítés. Vagy az, hogy ez elég nagy. Tehát, hogyha most a térképre nézek, az egy elég nagy terület. Eléggé. Tehát az akár 4-5 napi... Mennyire mentünk most? Egy nap, több mint egy napot mentünk másfelet kb. Ez is mondjuk durván másfél, azért a hegyekben lassabban mozogsz, ez 2, 3, 4, 5, 6, de akár egy hét alatt tudnánk csak bejárni ettől a hegy végi bázistól a hegy másik oldaláig. Igen, tartok tőle, hogy ez így van. Jelenleg több egységem is ott van. Én inkább azt gondolnám, hogy egyelőre nem mozgósítanám önöket. Amennyiben olyan célpontot találnak a felderítők viszont. Például a boszorkányságot esetlegesen űző orkot vagy orkokat. Akkor lehet, hogy haszna lenne annak, hogyha önök likvidálnák. De amíg nincsen konkrét célpont, amire küldhetem önöket, szerintem ellene pazarolva a hatékonyságuk. Már hogyha egyetér kolléga. Rendben. Lenne itt még valami viszont. Visznak még egy? Sturmgétő hadnagy, nem? Uh-huh. Igen. Jó. Én köszönöm, egynél megállok. Én megköszönöm. Tölt magának is, nektek is. Elnyomom a cigit, rágyújtok még egyre. Ha már van, egyrészt van cigink, másrészt meg van pia. Ez még belefér vezetés alatt.
Aha, igen. Addigra kimegy. Öndön. Eszek egy jó pörköltöt, és akkor már papíron nincs 8 sem. Óra. Öndönt, iszik vagy vezet. De ő úgy vezet, hogy ledönt mindent. Itt. Ennyi. Ő eldöntötte. Jó, amúgy részegen tankot vezetni, nem mindegy, úgyis minden átmész. Tehát, hogy amúgy kajak. Tök parkolni se kell nagyon. Nem, nagyon. Hát vagy ráparkolsz, érted? Most ezért. Nincsen kressz. Kiosztja az italokat, ő is megint emeli a sajátját, a saját poharát. Az Isten császára. Isten császára. Isten császára. Hihi. Nem olyan, mint otthon, de azért nem rossz. Pár ilyen lenne otthon. Egyébként ez egy jó minőségi almaszek, tehát ezt vagy hozták magukkal, vagy ami valószínűleg, hogy helyben egyébként. Ott csak bogász ez van. Amit kérdezni akartam, mindannyiuktól. Önöknek már volt lehetősége találkozni ezzel a kristállyal. Említették, meséltek róla. Tudnának egy picit többet mondani erről? Meg tudták vizsgálni esetleg? Tudnak-e bármi hasznosat mondani a működéséről? Az a baj, hogy nem kifejezetten értünk az ilyenekhez. Kérdően nézek a főnire. Az biztos, hogy nagyon fura volt, amikor megváltoztatta a kristály érintése, vagy a megtörése a Mad Ghost vezetőt. Kaspert. Az nem az Isten császárnak tetsző dolog volt. Inkább én a káosz erejére gondolok. Ha visszagondolok, hogy milyen zöldes. Hát nem igazán. Nem hiszem. Nem tudsz a káoszra? Jó, akkor... Szóval... Eretnek boszorkánysági, inkább ilyesmit tudhatsz mondani. Tehát azt kimondod, hogy káosz, és így... Tehát a... Szóval biztos, hogy nem az Isten császának tetsző dolog, amit ez a kristály művelt Kasperrel, de lehet, hogy az a fajta kultusz, akit itt már korábban is írtottunk, vagy találkoztunk, lehet, hogy ők gonosz befolyással elvarázsolták, vagy passz. Önök rendelkeznek olyan emberrel, aki egy minimálisan is jobban ért ilyen dolgokhoz? Nekem van egy sonda gyanú, már némi ideje, hogy ezek a kristályok ide tartoznak. Értik, mire gondolok. Ha itt volt, az itteni embereknek már lehet, hogy helyi nyersanyag. Hogy a kultúrájuknak is akár részét képezhetik, de egyelőre nem tudtam sikerrel járni a civilek tekintetében, még úgy sem, hogy próbáltam Gregort, a város vezetőjét kérdezni. Ő azt mondta, hogy nincs otthon az ilyen dolgokban, vannak bizonyos vallási vezetők, kulturális vezetők, ha úgy tetszik. Nem hiszem, ezt a szót használta ugyanis, de hát most nevezzük nevén a gyereket, akik többet tudhatnak erről, de ők nagy részt elhagyták a várost. Hát ha nagy részt, az szerintem mindenki. Mi? Hát ha nagy részt, akkor még van, lehet, hogy van valaki. Hát igen, ő nem így fogalmazott, ezt a kifejezést én használom, mert szkeptikus vagyok, hogy vajon mindenki valóban eltűnt-e. Hát. Egyéb iránt azért kérdezem, mert a Stone Marrow-ban található kristályt elhoztuk, és elzártuk. Egyelőre a lehető legnagyobb biztonsági intézkedések mentén, mivel nem tudom, hogy mire számíthatunk, de az önök elmondása alapján ez veszélyes. Hát semmi jóra. Ez veszélyes. Szörnyű. Tehát ha egyéb információjuk nincsen, akkor egyelőre 7 lakat alatt tartom ezt a szart. És a tervem szerint minden olyat, amivel esetlegesen találkozhatnánk, és ehhez hasonló jellegű, azt szintén el fogjuk zárni. Na már most, amit tudok, azon kívül, hogy veszélyes, hogy az áruló ellenségeinknek fontos. A Mad Ghost-nak is az volt, a Spartans-nak is az volt, úgyhogy annál jobb, hogyha inkább a mi kezünkben van, mint az övékben.
De ha ezt hadd kérdezem már meg, hadd nagy, hogyha azt mondja, hogy szkeptikus ezzel kapcsolatban, akkor lehet, hogy hol lehetnek esetleg, akik nem hagyták el a várost, és ilyen vezetők lehetnek. Bujkálna? Nézze, több száz civil van még a városban. Nincs időm, sem energiám arra, hogy felkutassam ezeket. Valamit hozzáteszem, a katonáim nem ebben képzettek. Megkértem a város vezetőjét, hogy fésüljön, purgáljon, ha szükséges. De inkább foglyokat ejtsen, mint öljön. Dolgozik rajta. De persze, bujkálnak valószínűleg. De sokkal valószínűbb, hogy szem előtt vannak. Ott vannak a tömegben. Á, értem. Ha vannak. De a tapasztalatom azt súgja, nyitott hogy... Nyitott szemmel kell maradni. Patkányírtás után mindig marad még egy-kettő. Patkányírtás. És igen, érdemes nyitott szemmel maradni. Én kétlem, hogy túl nagy problémát okozhatnának. De mégis. Jó. Egyenlőre készenlétben fogunk állni. Nem tudjuk, hogy mikor nyílik meg a lehetőségünk arra, hogy támadjunk. Bízom benne minél hamarabb. Igazából az embereim szintén abban bíznak, hogy minél hamarabb. Akkor pedig kivonulunk. És remélhetőleg minél hamarabb oldalba baszhatjuk ezeket a rohadékokat. Illetve bízunk benne, hogy a wildcardzok, vagy esetleg a többi regiment tud majd csatlakozni. Elküldtem egy egységet abba az észak-keleti irányba. Elég nagy kerülővel mennek. Ugye először New Hope-ot nézték meg. Folyamatosan megpróbálnak kapcsolatot létesíteni bármilyen szövetséges egységgel. Ha a Wildcast becsatlakozna hozzánk, az rengeteget segítene, ami azt illeti. Remélhetően megsegít minket a császár. Arról van tudásunk egyébként így off-ba, hogy a Wildcards az milyen regiment? Mármint úgy értem, hogy milyen típusú, nem tudom, tankot, nehéz harci, vagy nem tudom. Hát ugye leginkább Kentőrnek voltak információi. Gondolom. Igen, egy kicsit nehéz. Igazából megkérdezem Sturmgate-et, hogy arról egyébként van tudomásunk, hogy a Wildcards mint regiment milyen erőkkel bír, illetve mi a specializációjára a wildcardosoknak? Ha nem csalnak az emlékeim, legutóbbi információim szerint ők egy hunter killer osztag. Ami azt jelenti, hogy gyorsan mozgósítható, nehéz tüzerővel rendelkeznek. Bízom benne, hogy legalább egy tankjuk van. Vagy az a kis szentélyük, nem? Vagy szentélyük, igen. De igaz is itt van egy. Itt van már, majd összeépítjük. Ugye elviszes kis kifestik. Mindennek kapva a buci. Minden lesz. Kell, látjátok, a buci bevállalt, hogy összerakja és kifesti nekünk. Mit mondta most? Az osztrát most mondta. Varróra. Mit is van összerakni és kifesteni? Pontosan? Mindent. Csombat patrolt. Igen. Gondolom. Hát figyelj, már időm mit. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Szeretném megköszönni anyukámnak, aki mindig mellettem állt, és most is mellettem áll. Szia anya, puszi. Köszönöm. Igen. Ott a Wildcards, tessék, puszi, csinálhatod. De mindegyikre egy ilyen kis ász lapkát légy szíves, freehandbe fessél, légy szíves. Kell, egy csókert. Ilyen ilyen különböző, de nem csak ász, igen, hanem így. Olyanok, igen, ilyen Treff, káró, mindenféle jeleket. Aha. Úristen, de királyul néz neki. Fun fact egyébként, a Wildcards elnevezés az eredetileg egy játékos csapat volt még nagyon régen, amikor még ez egy Alien játék volt az alapja ennek a koncepciónak. Nice. És a War is Hell volt a címe, azt hiszem, a játéknak, és ők találták ki a Wildcards csapatot, és akkor úgy játszottak egyébként egy Alien rendszerben és settingben. Úgyhogy igazából minden is puszillak titeket, tudjátok, hogy kik vagytok. Igen. Mi meg egyébként a Metának nagyon szépen köszönjük a Combat Patrolt, hiszen a videóknak a támogatása, vagy a támogatója a Metagames. És fel is használjuk. És tőlőket kaptok. Igen, kaptunk már kicsi figurákat, azokkal szoktunk játszani, és most Sutyomba körbeudvaroltuk őket egy Combat Patrolra, hogy hát, hogyha esetleg úgy alakul a küldetés, meg dolgokat, nagy akkor ágyú, legyenek Henry, nekünk. Igen, igen, Artirelli, Altirelli, idővel ki tudom mondani, Artirelli, nem, valami. Arti, úgy szokták hívni a World of Tanks-ba. Artilleri egyébként. Artilleri.
Igen. Ki tudtam mondani. Anya, ez az. Jár a kex. Jó van. Jár a kex. Na jó. Szóval Stumgét így ugye elgondolkodik még egy kicsit, ez látszik rajta. Mint hogyha azt latolgatná, hogy egyébként mit mondjon nektek, mennyit mondjon, vagy mit tanácsoljon, ez nem teljesen tiszta egyébként, de lamentál egy kicsit magában a fickó. Nyugodtnak tűnik, egyébként nyugodtabbnak, mint korábban. Akkor is tudom. Vagy csak... Lehet, hogy nem az elfogyasztott alkohol miatt. Lehet, hogy de. De... Nem, mert a kábítószer. Nem, mert a kábítószer. Nem, inkább úgy érzitek, hogy van egyfajta várakozás benne. Tehát, hogy most, hogy már van valamiféle cél előtte, hogy amúgy tudja, hogy mennek, majd csinálják, tényleg lesz New Hope-ért egy harc, az úgy valami sense of purpose-t ad a fickónak. Jó. Hadd nagy engedelmével lelépnénk, és bármi kérdés vagy kérés parancs van, akkor megtalál minket a pihenő helyünkön. Természetesen értesítjük majd önöket. Mennyi kesztyűm van? 73. Egy dolog lenne még... Túl kevés. Egy dolog lenne még... jobb kezem, Randolph mondta, hogy esetleg idejük lenne, akkor keressék már meg őt a barakban. Nem tudom, hogy mennyi időnk van, de ha jól tudom, akkor lenne egy kérése, egy esetleges feladata önök felé. Elmondom, sem kell, nem kötelező ezt elvállalniuk, ezt a belátásukra bízom majd. Megbeszélem a csapattal. Jó, köszönöm szépen. Legjobbakat. Az Isten császár oltalmazza. Az Isten császár oltalmazza. Jó. Mivel kimész oltalmazni? És pont mondani akartam, hogy elmegyek WC-re egyébként, úgyhogy majd akkor felváltom ezt itt. Amit mondani akartam az az, hogy egy kicsit, picit nyugisabb a történet. Mert abból a szempontból, hogy ugye várakoztok, nem tudjátok, hogy mikor lesz támadás, ha lesz, ha mondjuk elég valószínű egyébként. Úgyhogy tényleg mennyi időtök van addig, ez lehet egy nap, lehet kettő, lehet, hogy délután már történik valami. Az, hogy túl hamar történik. Egy hét. Az, hogy túl hamar történjen, azt nem tartjátok valószínűnek, mert hogyha várnak valamire az orkok, és még a felderítők nem jelentették, hogy jön valami nagy dolog, vagy ilyesmi, akkor valószínűleg azért több időtök van, mint mondjuk egy délután, vagy egy nap. És itt van a város igazából, ugye? Tehát itt van mindenféle lehetőség, utána járhattok dolgoknak, felkereshettek embereket. Ugye mondta ez a Randolph, ugye keresett titeket egyfelől, tudjátok, hogy van egy komisszár is egyébként, akit betudtak, azt hiszem Drake volt a neve ennek a fickónak, ugye, ha nem tévedek túl nagyot, mondjuk ezt most emlékből tolom, nem jegyzetből. Dennis Szár volt a neve. Hm? Temmi. Averus Drake volt a neve tényleg. Esetleg vele is tudtok beszélni. Ott van a város vezetője, a Gregor, akivel szerintem még nem volt lehetőségetek szintén. Vagy egyetlen utána mehettek egyébként még dolgoknak. Uh-huh. Többféle opciótok van mindenféleképpen. Vagy csak pihenhettek is. Kijöttünk már? Igen, kijöttek az épületből. Ott vagytok. Az embereitek igazából ülnek a kiméra körül. Pihennek. Hát szólott, pihennek. Ti azért... ismeritek már annyira őket, látjátok, hogy azért ez egy nagyon éber figyelés egyébként mindenkinek a részéről. Egyedül Defcon az, aki nagyon magyarázza egy nagyon nem érdeklődő Timberwolvesosnak, hogy egyébként a pajzsa az honnan van, és nagyon-nagyon mesél róla, hogy úgy hír meg. Nem is tudom mutatni, mekkora volt, bazd meg, érted? Kurva nagy, érted? Azt mondták a Mad Ghost-ok, úgy hívták, hogy szögverő. Úgy nevezték, hogy szögverő. Nem tudom, hogy hívják, de úgy hívták, hogy szögverő. Azért, mert tüskés farka van, keci, nem tudom mutatni, milyen nagy, nagyon nagy. Látjátok, hogy a Timberwolves-os fickó egy az a kettő őr közül. Nem nagyon érdeklődik, sőt egyre irritáltabb, ami azt illeti, de úgy nem szól azért semmit. Tehát, hogy vagy nem mer, vagy inkább úgy dönt, hogy ez a bölcse. Most, de erre érkeztek ki. Úgyhogy innentől meg ugye el tudjátok dönteni, hogy merre, és én is elmegyek WC-re. Akkor nem kérdezem meg Tokent. Tokent? Kérdezz meg Tokent. Hogy mi kérdezem. A, láttál valami? Tokent, én láttam valamit. Látom semmit. Tündeszemed, mit lát Tokennel? Annyit láttam, hogy nagyon mennek itt a mindenféle előkészületek, meg ilyenek. Nyomják, persze. Tehát azért van bőven. Hát lesz valami nagy
nagyobb. Tehát így semmi sem. Devkur idegesíti az őröket. Ez szokás, sok kocsa. Most semmi sem, kajás vagyok. Nyitva kell tartani a szemünket továbbra is. Csak a kopog az éjségtől. Mert a civilek, aha, lehet, hogy simlisek. Tudod? Jó, tényleg. Ha, jó. Úgyhogy nézegetni kell, ki nézeget. Figyelek. Figyelek, csak most már ennék azért, hogy... Egyél akkor. Hát na jó, csak... Megyünk. Tehát, hogy... Na majd vissza, most pedig vissza, mindjárt vissza. Van vicci, főszednek valamit, van vicci. Vicci, van. Meglátjuk, mi van. A fagyújtogatás mindig meghozza az étvágy. Na mindjárt jövök. Találjátok ki, hogy merre induljatok el. Pont azt mondtam a srácoknak, hogy elég sok lehetőségük van. Feltehetően elég sok időtök is. Biztos, hogy nem egy nap lesz, mire ez a nagy dolog megtörténik, hiszen a felderítők nem jelentettek semmit, hogy közeledne az orkokhoz, vagy ilyesmi még. És egy csomó minden van, aminek nem jártatok még utána, meg egy csomó ember, akivel beszélhettek. Itt van a Randolph, aki ugye akar tőletek valamit, itt van a komisszár, az Averus Drake, hogyha esetleg az érdekes, tehát itt van a városnak a vezetője, a Gregor, meg ami éppen eszetekbe jut. Jövök mindjárt, addig nyugodtan tárgyaljátok meg. Szerintem a komisszár szerint, hogy ne menjünk oda a faszerdőbe, nyit a szája. Ezzel viszonylagosan egyetértek, hogy igen, hát fiúk, Gregor, Randolph, csak a városba császkálunk, a komisszárt akkor azt kilőttük, ugye? Tehát, hogy akkor ezt most így X-et így be is tennék. Érdekel valakit valami? Hát igen, az érdekelne, vagy off. Off, mehetünk off. Hogy bejutni valahogy a börtönbe. Börtönbe. Mert a igen. Sturmgate nem mondott semmit arról, hogy amúgy itt vannak már elfogott valaki. Hát ő mondta, csak annyit, hát meg annyit mondott, a Gregor, ő annyit mondott, hogy a Gregorra bízta, igen, és hogy ne ölje meg, hanem fogja el őket. Tehát, hogy igazából ez jelentheti azt, hogy itt van valami. Jelentheti hát akkor, az, de... Figyú, lehet az is akkor, hogy a Gregorral beszélünk, hát ha ő mond valamit. Mert hogy elszólja magát. Elszólja magát, hogy ezért, ja, hát igen, ott vannak a kis köcsögök a nem tudom melyik hol pont ott. Én nekem ott bűzlik valami, szerintem. Hát a Gregorra, ugye a Gregorra azt mondták, akiket kinyirattunk, fások, hogy... Hát új ide. Igen. Hogy a Gregor nem jó ember a város vezetője. Hát de nem és csak a Gregor részéről, hanem szerintem talán, hogy kell kéteni, nem is Sturmgate, vagy hogy kell. Na, szóval, hogy szerintem ő is többet tud ennél. Ezt én be is mondom, szóval, hogy szerintem. Hát valószínűleg többet tud, kérdés az, hogy mivel kapcsolatban tud többet, tehát, hogy... Mármint... Biztos, hogy többet tud, mint egy... A helyzet tud annyival többet, ami... Többet. Problémás, hogy eltitkolja, így értem. Ez lehet, hogy az emberevés. Igen, az, szóval, hogy... nem akar nagyon felvállalni, és azt mondja, hogy... Hát mert ugye, ha igaz, hogy itt bedarálásom... Simán. Mondjuk, mert a seregben azt mondják, hogy van ilyen. Tukkeléni. Otthon nem volt, de amúgy meg én hallottam már olyat. Más regimentek retlingjeitől, hogy ha olyan a helyzet, akkor belalálják a hajtásokat is. Vagy. Hát csak az a kérdés, hogy itt van-e olyan helyzet, vagy ez csak szükséges-e ez. Igen, szóval, hogy... Hát nem, azért van az erdőben madár, meg igen, bogyó. Igen, elég sok állat volt az erdőben ahhoz, hogy azért lehet, hogy csak egyet teljesen alkalmatlanak ezt a madár. Igen, de vannak például olyan törzsi népek, akik azt hiszik, hogyha megeszik az embereket, mondjuk a nagy harcosokat, akkor rájuk száll az erejük. Hát ez ereknekség, nem? Így van. De szerintem alapvetően... Rossz az egész szóval, és visz mindenféleképpen nem egy túl jó helyzet. Igen. Bár vannak egyébként alapvetően olyan, mi az Hive City-k, az mi az, olyan kaptárvárosok, ahol egyébként is az embereket egyébként felhasználják. Persze, tehát nem, semmi nem eszen kárba. Igen. Mindent is fel kell használni. Hát igen. Végül is... Na mindegy, szóval ezt is meg lehet esetleg nézni, körbe szaglázni. Egy kicsit itt a alsóbb részén a városnak ütölgősít. Hát ja, csak a körbe szaglászás az maximum. Ó, ti tudtok menni. Ja. Körbe szaglászunk.
is növeltem az agilitimat, most. Meg ezt eltemel. Az agilitimat, az jó. Is növeltem, őveste, szóval. Egyre jobb. Egyre jobban lopakszunk. Észre sem vettem, hogy itt vagy. Ja, itt vagyok. Ja, most, honnan szólsz? Én vagyok az. Na, akkor, és izéről nem beszéltünk, Randolfról még, ha őrmesterrel, hogy érdekel-e minket. Ha valami jött ajánl, akkor miért ne? Jó, akkor mi legyen? Menjünk először, kérdezzük meg a Randolftól, hogy mit akar, mi az ötlete, és akkor utána pedig megyünk a Gregor per felderítő, azt lehet egyszerre is csinálni, hogy mi, elmegyünk, hogy mi elmegyünk beszélni a Gregorra, ti meg addig közben elmentek, és elkezdtek egy kicsit váskájrútni ott, egy kicsi szaglászás, kicsi ez. Jó, nagyjából ezt döntött a csapat. Tehát akkor ketté válik a csapat? Nem, meg egyelőre elmegyünk a Randolphoz. Jó. Tehát akár így négyen, és a többiek vigyék vissza a kimérát a állomás helyre. Mm-hmm. Nem kell, te jöhetsz velünk, Maria. Majd az komrédet elvezeti. Alexei tök jól el tudja vezetni, úgyhogy fél lábbal is. Hát de Alexei. Nem, mert van még egy operátor, három operátorunk van, úgyhogy. Igazából mondja Alexei, hogy rendben van, uram, hogyha gondolja, akkor le tudjuk csatakolni egy kicsit fullánkot, kicsit rendbeszedni, azt hiszem megérdemel ennyit. Jól nézzünk ki. Megkerítsetek már egy álcahálót rá. Megkérdezem, uram, megigénylem. Ha már így, uram, szabad kérdeznem, uram, szabadon. Tudunk valamit, hogy mi ez a nagy készülődés, hogy erre megyünk? Egyébként mindenki közelebb hajósús most a csapatból, mindenki kíváncsi. Mindenki legyen készülétbe legalábbis az a kapcsolatban, hogy bármikor csatába mehetünk megvívni New Hope-ért az ütközetet. Valószínűleg nem az első sorokba fogunk menni, hanem külön parancsot, vagy külön utasítást fogunk kapni. De mindenki készenlétben legyen, és a megszokott hadi állapotos rutint van mostantól érvényben. Tehát mindenki készenlétben, mindenki úgy örködik, úgy alszik, úgy pihen, ahogy bármikor. Tőtike is. Hát, micsoda? Hát a tőtike is. Tudom. Szörnyű. Ja, hogy nem... Ne, hát nyilván nem iszunk szolgálatban, persze. Ja? Nem. Olyan piaszagunk van, mint a kurek. Hát, ja, igen. Két a szeket is. Nem. Nem, soha. Defcon így hátul így. Nem. Nem. Ennyit, csak ennyit mutatok így felfele. Angela szólal meg, uram, nekem még annyi kérdésem lenne, hogy mennyire fogunk érintkezni a Timberwolves-szal, és nyilvánvalóan fogunk beszélni velük. Vannak olyan kényes információk esetleg, amiről nem kellene beszélnünk. És lehet, hogy egy kicsit így hátra néz a kurva nagy füstfelleg irányába. Az, ami történt, az eretnekek elleni harc volt, nagyjából ennyi, ami köztudott. Értettem. Elintéztük egy gyereknek csoportosulást. Jó. És azért mindig legyetek résen. Igen, illetve most már ugye ezt tudják a Timberwolves-osok is, tehát Sturmgate tud erre, amit most így mondtam. Innentől kezdve, hogyha valaki furcsán viselkedik, vagy ennek következtében kezd el furcsán viselkedni, akkor az feltűnő lehet. De elvileg Randynek és Raulnak szóltam, hogy figyeljenek, tokenék is folyamatosan figyelnek. Mindenki bólogat. Finnnel együtt. Úgyhogy ti a szálláson lesztek, mi elmegyünk, megnézzük, hogy Randolph mit akar, milyen kérése van számunkra. Jó. Aztán, hogyha Randolph esetleg olyat kér, akkor a csapattal megyünk, hanem akkor lehet, hogy intézzük mi magunk. De most pár, valószínűleg egy-két nap még van ez a pihenésre, de ez nem biztos, úgyhogy... Jó, rendben, értettem, uram, és köszönöm a válaszát, uram. Résen leszünk.
Tiszteleg. Jelenleg van a felkunkban. Mindenki tiszteleg. Mindenki elnyomja így. Nem üvöltve, hanem ezért határozott hanggal. Méreg van a farkunkban. Az. Mi a baj? Semmi. Neked nincsen? Nekem van a legmérgesebb. Ez az. Helyes. És hát mindenki akkor fordul és megy a dolgára. Fullánkor ugye elrobognak. Hát rá is fér egyébként, tehát, hogy lecsutakolják, meg úgy rendbe hozzák egy kicsit. Szóval megpróbálnak majd intézni egy ilyen védőhálót is. Szeretnétek, hogy én dobjak rá NPC-nek, vagy szeretné esetleg valaki bevállalni, hogy ne lehessen azt mondani, hogy a KM dobott rosszat, hogy találnak-e hálót, hogy tudnak-e kérni pontosabban. Én ezt átadom neked. Nyugodtan. Jó. De dobja. Így. Sors keze. Rosszarul szoktam dobni, úgyhogy akkor ez legyen a sors keze. Úgyhogy ez most nem az én kockány. Az eredményével pedig majd találkoztok, én felírom magamnak. 500. Na. Alexeynek már egy lába sincs. ez az eredmény. Sosem volt. Olyan figyelj, vagy lehet, hogy a hálóért cserébe odaadta. Jó lábát. Elcserélte a gépezetet. Vagy odaadta a fullánkot. De háló az van. Megszereztem. Ennyi. Na, akkor viszont ti négyen elindultak akkor játékos karakterek a parakok irányába, mert állítólag Randolph. Így. Ott várakozik, és ott akar veletek beszélni. Nyilván gyalogosan egy picit több időbe telik, így sem vállalhatatlan egyébként, tehát azért, mit tudom, egy ilyen negyed órát sétáltok talán, kényelmesebb tempóban persze. Van lehetőségetek végignézni a városon, látni, hogy mi történik. Hát ez egy visszafogottabb, de jól olajozott gépezetként történő felkészülés, készülődés, mint olyan. Civileket láttok, de leginkább ők visszahúzódnak az utcáról, az épületeknek az árnyékába, vagy az ablakokon néznek ki egyébként érdeklődően. De többen mennek a mindennapi dolgukra, mondhatnám. Vannak, akik nagyon félve tekintenek a Timberwolvesra, és így rátok is. Vannak, akik kevésbé, de az egy kis tartás mindenkinél van, tehát mindenki tart azért egy pár lépés távolságot. De gond nélkül tudtok tovább haladni, és el is éritek egyébként a barakokat, ugye korábban itt már voltatok. Viszonylag gyorsan meg fogjátok Randolphot találni, mert a csávók elmozották kint egyébként a barak előtt, és éppen egy PDA-t vesz át az egyik katonától, aki tiszteleg neki, ő pedig éppen olvas, ellenőriz valamit a jelek szerint. Valamit beszélnek, mint ahogyan közeledtek, még annyit ki lehet venni, tényleg egy pár szó. Rendben van, ennél mondjuk többre számítottam, ami azt illeti. Többnek is kellene lennie. Ellenőrizte? Kétszer is, uram. Tegye meg háromszor. Igen, uram, értettem. Fickó elfut, Randolph pedig felétek fordul. Örmester. Tailblazers, örülök, hogy el tudtak jönni. Hadd nagy úr mondta, hogy esetleg lenne valami kérdés az ön számára. Igen, lenne. Mégpedig azért, mert nem lehet egyszerűbb lenni, hogy ezt bent beszélnék meg, ha szabad, kövessenek kérem. Bementek, hogyha mentek utána ugye a barakba. Jó nagy épület. Nem nagyon vannak bent viszont, tehát hogy egy-két áthaladó embert látod, de a jó részt üres, hát ugye nyilván a mozgósítás meg, te ugye legfőképpen sejted, ugye őrmesterként, hogy most azért valószínűleg van némi gyakorlatozás, meg próba, üzemek, ellenőrzése fegyvereknek, járműveknek, minden ilyesmi. Keresztül vezet titeket igazából a barakon, és van egy ilyen hátsó rész a baraknak, ami el van kerítve. Ilyen, egy ilyen fém portabilis falakkal gyakorlatilag, ami eredetileg nem erre van számva, hanem inkább arra, hogy egy ostromhelyzetben tényleg felhúzzanak egy falat. De ezek ballisztikus falak egyébként. Hát most egy irodát különít el, hogy valahol az őrmester egyébként tudjon dolgozni. Ezt a funkciót is betölti egyébként egész jól. Úgyhogy ide bementek, hát ez végtelenül egyszerű, nagyon spártai, Spartans, de tényleg nagyon egyszerűen van megoldva. Daszkinyírták. Hát egy ilyen nagyon egyszerű tábori ágy van itt, egy hasonlóan egyszerű tábori szék, egy nagyon rozoga asztal, hogy látszik, hogy ilyen hát valamiféle régi ruhadarabnak az összegyűrt témáival sikerült kiegyenesíteni az asztalt, ne billegjen legalább. Azon található még egy-két apróbb dolog,
valószínűleg személyesebb tárgyakat tartalmazó, mert nagyon kicsi táskáról van szó, vagy ki tudja, az van lehelyezve, mellette egy személyes PDA, kikapcsolt állapotban perpil, és úgy kb. Ennyi. Van még egy szekrény, ami vagy fegyvereket, vagy hasonlókat tartalmazhat, talán éppen robbanószert, mert masszív fém szekrény. Fickó az megáll, hát nem ül le, nem is kínál helyen, mert nincs hova, ugye? És felveszi a PDA-t, bekapcsolja. Mindenkelőtt köszönöm, hogy eljöttek, hogy beszéltek önökkel. Tudom, hogy ebben a pillanatban tértek vissza egy kiküldetésről, ezért külön köszönöm, hogy időt szánnak rám. Azért akartam önökkel beszélni, mert hírét vettem nemrégiben, hogy van egy élőlény ezen a bolygón, amely kifejezetten hasznos, amellett, hogy veszedelmes. Gregor az itteni vezető szögverőnek nevezte. Ismerjük. Igen, feltételeztem, hogy igen, mivel láttam, hogy az egyik emberüknél egy olyan páncélból készült eszköz található, ami, hogyha lehet hinni a leírásoknak, akkor olyasmi, mint ami. De akkor jól gondoltam. Úgy rémlik egyébként, hogy én csináltam belőle magamnak vávért. Egyébként utána kérte meg, hogy csinálják. Ja, van egy válvért, neki is van. Igen. Ez is hát, az. Lehet, hogy a pajzs jobban feltűnt, de akkor úgy mondja, hogy ott szúrta ki. Először egyébként így ránéz, és így biccent, és mutatja. Hogy... Hát az zubbonyod eltakart egy picit. Igen. Így csak félredobom a palást, ott, mint a király. Már megint nem öltöztél fel rendesen, gombot nem kapcsoltad be. Akkor annál inkább így mutat egyet, és így biccent. Igen. Itteni feljegyzések alapján arra jutottunk, amelyet Gregor egyéb iránt megerősített, hogy ez a lény, ez bír némi kifejezetten hasznos tulajdonsággal. Ez pedig az, hogy elképesztően gyorsan képes regenerálódni. Viszont, ha minden igaz, akkor a fagyumirigyéből kinyert anyag segítségével létrehozható egy olyan eszköz, anyag, tulajdonképpen egyfajta balzsam, hogyha minden igaz, amely kiemelkedően jó gyógyító hatással bír. Mint a tigris bajusz, ugye? Az nem tudom, micsoda. Ja, semmi. Az is egy állat, abból csinálnak mindenfélét, ami pozitív élettani hatásokat kölcsönöz. Akkor bizonyára hasonló, igen. Mm-hmm. Szóval... Ha minden igaz... Fasz meg, papi. Imádlak. Ha minden igaz, akkor ebből az anyagból ráadásul relatíve kevésre van szüksége ahhoz, hogy nagyon gyorsan gyógyítson be sebeket. Egyetlen állatból, tehát nagyon sokat lehet kinyerni. Én úgy gondolom, hogy ez egy olyan eszköz lenne, aminek kifejezetten hasznát vennénk. És mivel önök már találkoztak egy ilyen lénnyel, és mivel úgy tudom a hadnagy úrtól, hogy más... feladatuk nem lesz jelenleg, bátorkodtam volna megkérdezni önöket, hogy vállalnák-e egy ilyen állatnak a levadászását esetlegesen. Én úgy gondolom, hogy nem csak az itt jelenlévők, de a csapat többi tagja is Defconnal az élen. Valószínűleg igen. Mondjuk Alexei nem biztos, de ő majd a kimérába marad. Igen. Milyeneket reggeliztünk? Ez van. Mondjuk örvendetes hír, köszönöm. Az igazság, hogy én magam nem rendelkezem túl sok információval erről a lényről, sem hogy hol találhatják, sem semmi egyéb, de talán meg lehet az itteni civilek, esetleg Gregor maga tudnak segíteni. Ha felterelésre van szükségük, akkor pedig meglátom, hogy mit tudok tenni. Nem is emlékszem, miknél. Utána járunk a dolgoknak. Köszönöm, őrmester. Szerencsére orvosaink vannak, úgyhogy megtalálják a fagyúmirigyet. Cserébe, ha ezt elhoztuk, akkor az elkészült kenőcsből vagy gyógyszerből mi is szeretnénk egy adaggal. Ez egyértelmű. Őrmester úr, természetesen. Illetve nem ígérhetek semmit, de esetleg megpróbáltok megmozgatni egy-két szállat, hogy valami különlegesebb vagy ritkább felszerelést tudjak önöknek találni. Gumikesztyű?
Doki van még, most egy csomót szereztem. 73 van összesen. Azért az eléggé jó. Nem pont ilyesmi járt a fejemben, de úgy gondolom, hogy utána járt a gumikesztyűknek is persze. A sterilitás majd, nagyon fontos. Majd szólunk, hogyha igen. Tehát, hogy igen. De nem tudok vitába szállni a doktor úrral, bizonyára nagyon fontos. Vagy hát az, tehát tudjuk, hogy az egyértelműen az. Jó, köszönöm, őrmester úr, köszönöm mindannyiuknak egyébként. Sok sikert kívánok. Jó, és hát akkor igazából ki is tudtok vonulni, és akkor ott vagytok a barrakok előtt. Randolph nem jött ki veletek. Belemél a PDA-jába. Úgyhogy ott vagytok. Na, csapat. Az a baj, hogy én nem jegyzeteltem túlságosan sokat, amikor találkoztunk ezzel a szögverővel. Nem jegyeztem meg, hogy ennek mi volt a gyenge pontja, meg egyéb dolgok. Ha lelőttük a fejét. Ha, igen, ha agyon löpöd, az... Igen. Pár szóban erről a lényről, hát ugye egy ilyen gyíkszerű, karmos lábakkal rendelkező, egy ilyen csűrös feje volt egyébként, jó nagy fogakkal. És, nem ez volt, amiből én kimaradtam? De itt még nem volt. Itt meséltem be Alexeit egyébként, igen. Igen. Egyébként pont azért meséltem, mert nem tudtál jönni, és akkor kitaláltam ezt a sztorit. Akkor még nem volt kiméránk. Akkor még egyáltalán nem volt eszti. Azért mondom, pont az első 4-5 részben volt, és igen, akkor még nem volt semmi, és utána szereztük már a kimérát. Akkor nekem fogalmam sincs. Ez egy viszonylag nagy... Nagyon, mert most már bármikor jöhetek. Egyszer még láttunk, meg talán egyszer még láttunk volt, ilyet. Volt elment egy, mellettünk. Nem csak az, volt egy szitu, amivel lehet, hogy Eszti már ott volt, mert hogy a kimérával mentetek, hogy beszerezzetek alkatrészt. Amikor a Mad Ghost rátámadott ugye az itt lévő helyi erőknek egy csapatára, és ott, ha emlékeztek, ott volt némi jármű összecsapás is egy, meg minden ilyesmi egy helyszínen. Később visszamentetek arra a helyszínre, ha jól akkor emlékszem... Akkor bedobtuk az ablakon a gránát. Igen, az volt az, de azért mentetek visszamentünk, vissza... hogy megfoltozzuk a kimérát. Megfoltozzatok a kimérát, és akkor kijött egy szögverő, és ugye elkezdett játszani a kimérával, meg rámászott, meg ilyenek. Az nem egy másmilyen lény volt? Nem. Az is szögverő volt. Akkor találkoztam vele. Igen. Na az. Már emlékszem. Szóval volt már hozzá szerencsétek, ugye egyszer harcoltatok is egy sérült példánnyal, az egész hátát ilyen alkarnyi tüskék borítják, ilyen teknőszerű páncélzat. Jött kéne levadáznom. Az egyetlen dolog, ami rémlik, hogy a fejét is úgy borította viszont páncélzat, hogy ez a rész, ez relatíve sebezhető volt. Mert itt nem nagyon volt. Ott kell neki vakikázni. Ott kell vakikázni, így van. Akkor dorom volt. És ha jól emlékszem, akkor ez éjszakai állat volt, tehát hogy éjszakai ragadozó, úgy nagy részt. Azt hiszem, hogy igen. Azt hiszem, hogy éjszaka talál. Tehát, hogy a Alexejjel nem, de akkor ugye be voltak szorulva, és ez ott igaz, volt egy ez ilyen, igaz. Tehát hogy ő akkor ott ugye rajta volt a föld. De amúgy mi szerintem nappal találkoztunk vele. Nem? Amikor rámászott a kimérára, az szerintem nappal volt. Akkor nappal aha. Aktív? Az mondjuk nem rossz? Vagy nem tudom, hogy... Nem, az nem rossz, hogyha nappal aktív. Nem kell éjszakai plusz izé lófaszt. Nem, vagy akkor, vagy akkor éjszaka megyünk oda, Geci. Éjszaka megyünk oda, mert nem számít rá. Úgy ezt akarom mondani, de akkor megyünk éjszakaival, mindenkinek van éjjellátója, azt éjszaka álmába kinyírjuk a Geci-be. Senk. Megvakargatjuk a nyakát. Jó. Na, úgyhogy ennyi ismeretek van nektek erről a lényről, egyébként azon túl nem sok. És általában mindig egyel találkoztunk, szóval eddig mindig jó egyedül... lenne, ha nem csapatban élne. De... Eddig mindig egyedül találkoztatok vele. Ez hát egy most... kölyök volt, akit mi láttunk. Hát lehet, aztán lehet, hogy lehet, nem. Hogy négyszer akkora. A büszke csecsemő gyilkosom. Nem, azt amivel én is találkoztam, azt hagytuk elmenni, nem? Hát ő hagyott titeket. Ez már egy nézőpont kérdése. Uraltam a helyzetet. De úgy emlékszem, igen, hogy egyébként hát eléggé fostatok tőle, hogy nehogy valami történjen. És végül
Hát igazából sunyultatok a gépen belül, mit próbáltatok csinálsz? Hangot se kiadni. El akartam csak kapni. A lény majdnem felborította a kimérát, játszott vele meg minden, aztán úgy döntött, hogy elunalmasak vagytok, minket, aztán ott hagyott. Büdös is volt, mert ugye fel lett robbantva az eleje, és akkor nem tetszett neki. Úgyhogy igazából játszadozott veletek volna, de nem volt semmi érdekes. Vagy valami elterelte a figyelmét. Most nem tudjuk, milyen érzékszervei vannak, miket hall, miket átérted, és akkor lehet valami izgalmasabbat hallott. Az mondjuk nem hülyeség, amit most mondasz, hogy valami... micsoda, valami... Érdekesebb volt. Igen, érdekesebb. Valami ilyen büdöset vinni magunkkal, esetleg csalinak valami dökhúst, vagy ennyi... Vagy... Visszamenjünk a kultisták? Tehát ott kéne levadászni. Viszont, nem értik majd, hogy miért vannak ilyen felszúr, ilyen koponyáka, hogy hívják ezt, a kimérem, meg ilyenek. Visszamegyünk, azt már káoszosítva van. Csak a szögbeverő miatt, csak a szögbeverő. Finn, neked kéne szerezni valami fasza átlövős lőszert, ami ezt a páncélt esetleg könnyebben átlövi. Mert szerintem el fog pattani az összes lövedéked, amit rálősz. Hát, hogyha a nyakát eltalálod, ahol ugye sérülékeny volt, okés, de mi van akkor, hogyha olyan a lőszered, ami egy kicsit jobb. Szeretem a jobb lőszert. Lehet, ha hattápos meg kell kérdezni, hogy nincs elfekvőbe pár. Játék technikailag Expander Round nevezetű lőszert szeretnék majd szerezni a Finnnek. Ez annyit tud, hogy plusz egy damage, plusz egy AP. És hogyha egy, mert ugye ez mind solid projectile, tehát hogy egy darabot is be tud tenni a sniperbe, hogyha egy darabot tudunk plusz szerezni. Plusz egy damage, plusz egy AP, ez nem rossz. Aha. Egyébként. Dobjunk rá egy olyat, hogy kérvényezel. Jó? Hogy megpróbál Randolph szerezni. Ki volt a legjobb kérvényező? Már volt valaki, aki vagy trade-be, vagy valamibe elkezdte... Azt nem te voltál? Hát az a baj, hogy a rangot doki... Nem, én voltam. De szerintem a doki elkezdett trade-elni, nem? Trade-be trained vagyok. Aha. Na, az lehet, de most nem trade. Hát, megpróbáltok trade-elni is. Vagy valamit valamiért. Vagy Scrutiny-be pedig fullos vagy. Tehát vagy megpróbáltok úgymond trade-elni, hogy akkor valakivel valamit üzletelni, de akkor ez a valamit adok valamiért cserébe kategória lenne. Vagy te kérvényezed, akkor neked kell, mert te vagy a tiszt. Jó, és mit kell dobnom? Fellowship-et fogsz dobni. Of the ring. Hát egy nullásat. Nullás fellowship. Gyerünk, első dobás ma. Pász meg. Mennyi volt? 50 a 43-ra. Hát akkor... De is 0-5 volt. 0-5 Nem sikerül sajnos beszerezni. Felhasználom a fate-t. Gonna have fate. Szerintem egy kérvény az nem olyan izgalmas, mint hogyha mondjuk lelövik a másik karadat is. Igen, ezt akartam mondani, hogy most megyünk. Ez csak egy tipp. Francba, nem baj. Ne aggódj, mert eltalálom a nyakát simán. Csak a nyakát találom el. Kifagytak ebből a szarba, szétlütték már. Hát kifagytak. Szétlütték. Hát vagy nem tudja átmozgatni, tehát hogy meg ki lett osztva az adott egységhez, aztán meg... Tehát így vannak ilyenek. Igen. Mondjuk az meg volt sérülve az az állat. Jó, de hogyha adunk... Csak az első. Az első, meg volt sérülve. Nem is tudom, mit adunk. Ez meg lesz. Adunk valamit cserébe. Rá kell bomblani. Nem akarsz trédelni, papi? Mi? Az a kérdés, hogy mit adnátok cserébe? Ezért azt nézem. Trédeljek? Alex, van egy multikijem, nem tudom mi az, de azt odaadhatom. Multikij, az jó, az. Lockpick? Azt hiszem, azt tudja. Sok itt a katona ember. Nem kell. Én felesleges, majd lootolunk valamikor egyszer ilyet. Az majd lesz neked ilyen. Lényegtelen. Jó, mondjuk a részeit előre. A madárnak. Karmát. Mondjuk, hogy karmát. Azt mondjuk, hogy hoznak neki valamit belőle. Hát azt majd izé... A tojás. Ja, aha. Nem kell tudni melyiket. A tojás az ja, hogy magát a... Mert ugye a fagyumirigyet azt mondjuk a izének, a többit azt meg izé, a többit azt meg... Van itt valami armorer ember?
Mert elvileg ugye a trade-be, azt hiszem a trade-en belül lehet, ha jól emlékszem. Az armorer úgy most az úgy armorer, érted, hogy aki a... Aki páncélokat csinál, meg javít, meg ilyenek. Ja, akkor civilek közül kerestétek olyat. Mert vagy a katonák között is lehet ilyen, mert elviekben ezek olyan skillek, ha jól emlékszem, hogy például azt hiszem a trade-et úgy kell fölvenni, hogy felveszed a trade-et, és megmondod, hogy micsodára. Timberwolves-on belül találtok olyat természetesen egyébként, akinek az a feladata, hogy a különböző páncélokat javítsa, helyrehozza, tódozza, foldozza. Mert tudjátok oldani igazából, jelenleg pont mivel készülődés van, és akkor mindenféle felszerelést ellenőriznek, meg ilyesmi. Például a izét is csak olyan tudja felrakni mondjuk a ilyen kimérára ilyen plusz kiegészítéseket, vagy mondjuk fegyvert, olyan fegyvert csinálni, aki ilyen armorer, és akkor ezt tud csinálni stimmel. Custom grippet, és akkor van egy lánckardot, de custom grippes, és azt egy ilyen trédes armorer tudja felrakni rá. Mm-hmm. Helytálló, tök igazad van. Van ilyen ember. Fegyvermester. Ilyen fegyvermester. A barak komplexum hoz igazából hozzá csatoltak, tehát összekötöttek egy másik épületet, hát ezt most elegánsabban mondom azt, hogy kiütötték a falat, és úgy döntöttek, hogy ez mostantól egy épület. De tényleg, tehát hozzá csatoltam, mert egyszerűbb volt egyébként. Itt van az, hogy a felszereléseknek egy jelentős része egyébként elérhető, ugye a quartermesterök és hasonlók itt figyelnek, és itt is történnek a javítások. Némi kérdezőskérés után be tudtok menni egyébként. Nagyon sokan dolgoznak itt, de elég egyértelműen ki lehet szűrni, hogy ki az, aki úgy leginkább felügyeli a dolgokat. Nem biztos, hogy pont erre számítottatok, de egyébként egy meglehetősen nagy darab asszonság az, aki egy tizedesi rangban egyébként irányítgatja itt a különböző felszereléseknek, páncéloknak és hasonlóknak a javítását. Nagyon szigorú tekintete van. Ilyen félhosszú vörös haja, de az nagyon szigorú konyba van fogva, és hát alapvetően egy ilyen, hogy is mondjam, egy ilyen Brünnhilda alkat, tehát egy ilyen valkűr asszonyságnak tűnik fel. Valószínűleg úgy megéreznétek egy pofont tőle. Leírtad, hogy néz ki vörös haj, Brünnhilda. Vagy ő meg volt eddig is. Ezt most találtam ki. Ezért mondom, hogy te leírtad, hogy meg legyen a küst, hogy meg legyen, mert lehet, hogy még visszajövünk ám hozzá. Szerintem olyan szépen elképzeltem, hogy ezt nem fogom elfelejteni. Jó, oké. Okay. Nehogy az legyen rossz színű a haja utána. Ja, igen. Viszont és már szőke. Hát átfestette, hereszi. Mert az izének a taknya, a szögverőnek a taknya, az nagyon jó hajfesték amúgy. Egyébként igen. Igen. Jó. Na, szóval az asszonyság, tehát a tizedes asszony, ugye ott irányítgatja a dolgokat, ahogyan közeledtek fel, ugye rátok is tekint. Kérdően, de egyébként Bicent egyet. Neve van, neve. Brian. Brian. De az ki is van írva, vagy? Igen, ki van írva ki egyébként, van írva. Ugye a rangjelzése mellett, és hát ugye tiszteleg is feléd, mert ugye... Brian tizedes. Örmester úr. Tiberius Krantz örmester vagyok, és egy érdekes kéréssel per kérdéssel érkeztünk. Esetlegesen érdekelnie, ahogy itt nézem, Doki, add csak ide ezt a vállpáncélt. Lecsatolom. Ilyen anyag nagyobb mennyiségben. Hát kinyúl, átveszi, nézi. Legalább tiszta lesz. Elővesz egy combat knife-ot, jó nagy erővel belebassza, elcsúszik rajta, hagy nagyon pici nyomot, ilyen szürkés csíkot hagy csak, nézi. Ez nem rossz, őrmester úr, ez honnan van? Egy helyi szörny, ebben a bolygón élő szörnynek a páncél darabja. Esetlegesen tudnánk belőle hozni egy keveset, és úgy gondoltuk, hogy lehet, hogy a tizedes hasznát venni, akár a páncélkészítésbe, akár bármi, viszont lehet, hogy kellene pár dolog cserébe ahhoz, hogy sikeresen
levadásszuk ezt a szörnyet. Mm-hmm. Tudnék ezzel mit kezdeni. Biztos, hogy tudnék ezzel mit kezdeni. Mi kéne? Time stop. Beszéljük meg, hogy mi ez kéne. Pause game. Túl gyorsan jutottunk el ide hozzá. Nem gondoltam volna, hogy idáig el. Jó, de hogy kérjünk tőle ne csak ezt, hanem akkor ha esetleg mindent is kérjünk, hogyha olyan. Cigit. Cigit, mi lehet? Nem vadászunk kell hozzá cigit. Szakasz, ne essünk szét. Mi a... Azon gondolkodjunk, hogy egy ilyen szörny ellen, ez most nekem csak fel volt írva ez a lőszer, ez eszembe jutott, hogy lehet, hogy neked ez egy jó dolog. Mi az, ami egy ilyen szírszar ellen hasznos lehet? Bármi kábító jellegű. Kábító. Nem úgy. Mindig csak a kápszi. Kábító. Mindig csak a szex. Meg a drogok. Egy sült kolbász például nagyon sokat segít. Egy gyomorra. Tehát egy pörkölt, egy... Hát figyelj, ha ilyen kábító, valami, esetleg stun grenade. Bármi, ami egy helybe tartja, hogy aztán könnyebb legyen célozni. Ha ez egy csali, akkor ez egy csali. Ha ez egy valami 5 másodpercre lekábítja, és ezért kicsit kótyagos lesz, nekem ennyi. Tehát, hogy ennyi, hogy minél fixebb a célpont, annál jobb. Mert valószínűleg nem egy lövéstől fog meghalni. Ez biztos, hogy nem. Na, hatalmas állat, hanem vagy 3-4-et bele kell küldeni, de az annál jobb. Brian, hát, hogy állíthatunk csapdát. Brian. Hát igen. És még... akkor mondjuk hát, csapda, mondjuk egy claymore. Valami ja. Tök hússal, vagy nem tudom, mit eszik ez. Igen. Oda csalizni. Meg olyasmi, kiderül, hogy szegény vegán. Kötelek, vagy bármik, amikkel aztán el tudjuk hozni. Vegán? Jó, kötél. Rá tudjuk egyáltalán húzni a kimérára. Visszafele kötél. Hozni. Jó, kötél, sima. Gumipók. Gumipók. Mi lézervágó, gumipók? Mi? Halloween van, vagy mi van? Ami lézervágó, hogy fel tudjuk dolgozni. Az vagy van, Lászkater ilyenek. Lászkater van? Ja, van. Ahogy emlékszem, múltkor szopás volt. Igen. Hát de van, mert hogy nem volt még Lászkaterünk. Mert... De azzal át tudod vágni szépen? Hát az lézergenyó. Lászkater. Hát vágjál csak bele, Mária. Hát akkor azzal menjünk neki, hát te ülje vagy. Ennyi. Akkor egy ilyen hatalmas Lászkater. Lászkater rá szereljük az elejére. Lányászat is. Butterlement. A Lászkater szerintem elég durván is sebez egyébként, csak közel kell kerülni hozzá. Kis lézer? Ezek egy kicsit elkérem, oda nyúlom. Szabad egy pulásra? Jaj, persze, az önökék vissza. Jó, mondjuk kérhetünk még egy Lászkatert, hogy lejjön kettőt. Annyit csinálta. Lesz még egy csomó. Ha. De ez az első, ennek használd a pajzson, nyilván veszem ki a kezéből. Szeretnél meghalni? Ott a pajzs, ennek eszmei értéke van, köszönöm. Hát csak annyi, hogy Defcon ugye elmentek a picsába. Tudod, akkor eskezve miért le belekapcsolni? Ó, milyen szép tiszta vágás. gyorsan rákukkantok a izére, hogy milyen felszerelések vannak, ami... Mert most eddig azért nem néztem ugye ezt, mert nem ez volt a quest. Most olyan, az előző felszerelés listánk az arra volt, hogyha bármi el kell mennünk, be kell jutni valahova, azért nem tudom micsoda. Hát most ez teljesen más. Szerintem hibátlan kontent, rá akarunk jönni, hogy mit akarunk csinálni. Szerintem ez nincs esélye. Előre gondolkodunk. Igen. Most tudjuk, hogy mi ellen megyünk. Hát. Ez igazi Witcher. Mi is beverünk sok felest, és nagyon rosszul nézünk ki tőle. Jó, dökhúst majd szerzünk a konyháról, ott majd a retlingek majd Na, hogy véletlenül jó legyen. Majd megnézzük, milyen húst adnak. A maradék feldolgozott ember. Jó az. Amúgy ezzel jó kifogásként veszhetünk. Mondjuk szerintem nem hiszem, hogy azt adnának, szóval az elég ilyen epic fél lenne. Dökhús, az pont van. Az pont van, egy fél ember. Hát de feldolgozod, biztos, de mi úgy, hogy rá van még tetoválva. Igen, mert ghost. Marci. Mondjuk hát ugye... Szeretlek, Janni. Anya. Ugye Annabella azt állította, hogy egyébként a Gregor az ugye kivégezte a neki nem tetsző embereket, és hogy belül kaját csinálnak a kombákban. Igen, ezt akarjuk. Tudjuk, ezt átdum csisztuk, igen. Ja, igen, erről hogy ez. Aha. De egyébként ez nem hereszi, nem?
Nem annyira. Mert hogy ezt egyébként hát, is csinálnak emberek. For fun csinálod akkor. Hát egyéb... pont ezt beszéltük. Labor Union. Olyan túlélés, vagy nem túlélés. Olyan hive city-k vannak, ahol egyébként bedarálják a hullákat is. Mert hogy ugye túlélés van, de hullákat, tehát hogy most ők a... amúgy meg a... Hát de úgyis kivégeznék, akkor legalább friss a hús, nem? Nagyon sok helyen ugye gombát növesztenek a hullákból, tehát a copstars, ha jól tudom, akkor eredetileg az ugye az lenne, és a gombákat eszik meg. De ez nem annyira, van, ahol a hullákat is megeszik, mondom például Necromunda Underhive-ban abszolút mód megteszik. De ugye itt inkább az is a lényeg, hogy a Gregor bebörtönözte ezeket, és nem az volt, hogy na hát amúgy is vannak halottaink, akkor használjuk valami hasznosra, hanem megölte ezeket. Kifejezetten aztán kaját csinált belőle. Friss kaját, én sem ennék dökhúst, hogyha akkor le tudom vágni a disznót, nem? De ez már azért nem, ez már karcolhatja a nem oké kategóriát, ezt mindenkinek el kell dönteni a magának. Mert ez karcolja. Dokinál rendben van. Ez karcolja. Mert ugye minden nap egy alma a Hereszi távol tartja. Nap egy lábú. Mert ugye Warhammer világa, szóval, hogy mi számít, kinek mennyit ér az élete, meg ilyesmi. Ha nagyon katonai szempontból nézzük, meg nagyon a birodalom szempontjából, akkor lehet, hogy ezek mondjuk eltévejedett emberek, attól még egyébként lehetne tök jó szervitor belőlük, vagy lehetne jó munkaerő, vagy bármi ilyesmi, tehát nem biztos, hogy kinyírni és utána megkajálni a hát legjobb. Hát az agyukat nem... A másik dolog, viszont ami felmerül, ugye, hogy most a Taint of Heresy, de arról meg amúgy sem tudtok, úgyhogy valójában a ti szempontotokból egyébként a, hát mondjuk annyi, hogyha valóban igaz az, hogy egyébként a politikai riválisait végeztette ki, akkor talán nem olyan meglepő. Hát kiderítjük, azt meglátjuk. Nekem semmi extrára nincsen. Kamélon klókom, a vizélátom van. Bármilyen füstgránát, az mindig jól jön, de szerintem azon most van elég. Mondom, egy stunt, azt érdemes lehet bekérni. Valami fegyverabrét. Egy micsodát? Stunt grenade. Mindjárt írogatom. Írogassad. Meg mondjátok, ha ötlet van, mert ugye a jelek szerint Briennek nagyon megtetszett ez az anyag, és hajlandó egyébként utána járni dolgoknak. Nekem smoke. És egyébként olyan karmai vannak ennek a állatnak, hogy az átvág néha még az acélt is, szóval, hogyha azt ráerősít... Hozhattak a karmából is. Már elég orkos, nem a ráerősíteni most karmokat. Most kérdezem meg, most jön a nagy pillanat. Na. Adott ki valamilyen hangot szeretsz az állat? Igen, olyan hangja volt, amikor üvölt. Te azt pont nem hallott, így morgott, meg ilyenek voltak, amivel te találkoztál. Ti hallottátok üvölteni, az olyan volt, mint egy torz, egy ilyen madárhang, egy nagyon-nagyon torz, mély, furcsa madárhanghoz hasonlított a legjobban, amikor üvöltött, amikor ti hallottátok, mikor még Alexeit kimentettétek. Te morogni hallottál. De milyen madár, mert a papagáj az... Segítség! Áne! Pütyuka vagyok! Én geci mélyem. Pütyuka! Képzelj el egy szörny madarat, aminek ijesztő az üvöltése. Ilyesmit tudok mondani. Be is teszem. Valami hasonlót. Csak csiseregni hallott a madarakat, nem tudom elképzelni, milyen játékokra üvölt. Gondolok leginkább. Nem tudom, hogy lehetett-e már hallani mondjuk a, mit tudom én, madár. Cincsnek a démon madara üvöltött a, mit tudom én, Space Marine 2-be, vagy ilyesmi? Figyeld, én csak a dicsőséget hallottam. De mondjuk az nagyon démoni az a hang. Figyeljetek, annyira király. Jó válasz. Real T-Rex sounds. Ilyen hangja van. Na ez jó, oké. Legyen valami, helyreállították a T-Rexnek a hang GG-jét, meg a hangszereit, és valószínűleg ilyesmi hangja van. Na ez tetszik, akkor mondjuk valami ilyesmi. Jó, oké. Jó. Jó, és egy akkor egy hangszóró, ez nagyon király. Meg így a kimérából biztos van ilyen hangszóró, hogy ilyen, állj már arrébb az, és akkor abban majd így bele kell mondanom ezt. De viszont te nem hallottad üvölteni, te morogni hallottad, hát amikor császkált a... Az lehet, hogy még jobban fel is idegesít. Hát ez még ehhez hasonlított ezek is. De ez egyre parább az. Kúrva para. Úristen, ezeket le kell játszanunk majd, hogyha találtok egyet amúgy. Ez rohadt jó. Lehetem halasszik, de majd megpróbálom bevágni. Aha, ez nagyon-nagyon bejön. Nagyon bejön. Végülis az is madár valahol. Kb. Csirke. Csirke. Nagyon nagy. Jó, nagy csirke, csirke, csak nagy. Nagy csirke. Nagy csirke. Jó. Igen, tehát ugye a karom dologra egyébként ugye...
mondja, hogy hozhatok azokból a karmokból, és biztos használt tudjuk venni amúgy. Én nem tudok sokat ezekről amúgy, ezekről a lényekről. Civilek valamit beszélgettek ilyen nagy gyíkokról. Azt hiszem, de... Van az is, nem, van nem, minden. Nem értem rá szórakozni ilyenekkel. Van minden, de hát... Használjuk ki, amit adott ez a szaros koporsó nekünk, ezt mondom, nem? Hát de. De. Nem vagyunk olyan régóta itt, mint ti mondjuk, szerintem. Hát, egyszer elkezdtünk, nem? No. Nem úgy értem, mi nem tettünk meg akkora utat még. Ja, értem, hát ez, ja. Ő, kurva élet tényleg. Na, mi kell nekünk, őmester, minden? Jó, azért... overreach-elni se kell. Ja, nem, csak felírtam egy csomó minden dolgot, hát, vagy hát, ha valamit tudsz szerezni. Ja. No, azt mondja, hogy... Lehet, hogy... Tudom ennek a lénynek utánozni a hangját. Az nagyon hasznos. Tényleg? Ja, mert mimik. Igen, én felvettem még a karakter mimiket. Az jó amúgy. Kaká. Akkor kérjünk egy izé, Outlaudert, egy ilyen izét. Valami hangszóról. Az a Outlauder, azt hiszem, az. Jó. Olyat az fog az kapni, hogyha majd egyszer Commanderré változom. Igen? Egyszer oda átváltozom Commanderré, és kapok egy olyat. Jó. Tégi változol. Ő leste. Tégi változik. Örmester, Tégi változik. Commander. Jó, az azt mondja, hogy az... Azt még nem kértünk, nem. Jó. Hát mindenre individuálisan dobálhatunk majd egyébként. Jó, az a kérdés, hogy mit dobunk? Fellowship-et vagy trade? Várjál, trade, hát ő most trade. Ez most trade. Ez most lehet jó. Trade, mert valamit valamiért ajánlottok. Csak szerint mennyi a papinak a izéje? Az intelligence? Neki nagyon magas. Ugye? Mert is, hogyha trained, akkor mindegy, akkor nem kap minuszt, de plusz se. Viszont lehet, hogy a magasabb intelligence-szer érdemes dobni. Hogyha 43-nál magasabb az IQ-ja, akkor lehet neki érdemes dobni. Nem biztos. De 40 valamennyi biztos lesz, és mivel ez trade, én pedig nem vagyok trade-be. Ja. Én csak összeírom a dolgokat, én nem seftelek csak. De ilyenkor hogy van? Tehát egy trade-ben most melyik részébe kell, vagy érdemes? Hogyha melyik részébe? Hát ugye most ez melyik alfaja a trade-nek? Ugye, hogy... Hát ő egy armorer, ugye, de a kérdés, hát mindjárt megnézem, mert hogy a trade... Mert ez igazából most, hogy belegondolok, ez lehet, ez hogy nem úgy trade. Úgy trade, mint szakma. Ez most szakma. Mesters. Igen. My trade, tudod? Mert például nekem van cooking. De hogy ez... Cookingot trade-elni, ugye? Aha, de várj, akkor igen, lehet, hogy félre van elértve. Lehet, hogy commerce. A commerce lenne az, amiről beszélünk, igen. Akkor lehet, hogy a papi a commerce-t vette fel. Vagy hogy azt szerette volna felvenni, mert akkor viszont nagyon commerce. Na az... Igen. Az is intelligence, investigation, commerce, azt mondja, hogy understanding of trade, value and exchange, aha, among, okay, akkor a na, papi a commerce. A trade az itt szakma. Uh-huh. Igen. Tehát a trade az, hogy igen, és azért van ugye ez az, hogy az például az armorer tudja azt, hogy ezeket az extra grippet, uh-huh, meg a uh-huh, felrakni a lófaszra a lófaszt, akkor ilyen. Az a legfontosabb. De neki a trade az felvett a papírnak? Igen, vagy... most igen? Vette föl, de majd rábeszélem, hogy akkor a commerce-et írja be magának, mert nem ugyanaz. Understanding of trade, value and exchange. Azaz. Jó, nem baj, úgy fogjuk kezelni, majd átírja. De ez is intellektes ugyanúgy. Nem, az... De intellektes az, hogy nem. Dehogy csak nem. Ugye a másik az a knowledge, azt nem tudom, hogy knowledge-e van-e. Dobj. Nem. Majd ő dob. Mindegy, ettől függetlenül... Ami jó lett volna, akkor jó. Ettől függetlenül nektek elmondom, hogy miket írtam föl. Jó, ezt jó. Az expander roundot neked, hogy bármennyit, amennyit tudsz szerezni lőszert. Igen, hát. Kötél, egy darab lascatter, és akkor van kettő darab lascatterünk, igen, hogyha úgy jó. Van. Stun grenédek, amennyit tudsz szerezni. Igen, red dot lézert a papinak a vizére, a puskájára, hogyha úgy van, mert plusz 10 ballisztik neki, az why not? Ez jó. És nem olyan rossz, és nem olyan ritka dolog a red dot lézer. Akkor ezt a hangos beszélőt írtam ez még föl, Maria, illetve azt, hogy ha majd visszajön... Ja, lock it loud! Bocsánat.
Amúgy én nagyon-nagyon adnám úgy, hogyha végtelen mennyiségű időnk lenne, hogy ezek a részek úgy lennének megvágva, hogy amikor ez ilyen bejön, akkor bevágod a szkútert. Adom. És ilyen brutál szét lenne vágva az adás, és ilyen fasságokkal teli. Na mindegy, és akkor arra gondoltam még, hogy olyanokat kérhetünk tőle, hogyha elvégeztük a feladatot, és hozzunk neki sok szart, hogy akkor csináljon custom grippet a chainswordomra, modified stockot csináljon a tefegyódra, meg mindenkiére, és akkor azok olyan pluszakot adnak, az plusz kettőt ad egy half aimre, plusz négyet a full aimre. Ezek jók. És akkor azt mindenkinek a fegyójára, meg ilyen kis, mert ez pont egy armorer kell ehhez, hogy ezt megcsinálja, mert azt hiszem ez plusz 20-es rutinból csinálgatja, vagy nem tudom. Az ott le van írva, hogy ezeket hogy lehet rátenni, de hogy lényeg annyi, hogy akkor azt ő meg tudná csinálni. Kivitelezhető. Hát úgyhogy ennyit írtam most első körbe föl, izét valami dökhúst, vagy valami lófaszt a szerző. Nekem viszont, ja, neked az megint nem izé commerce, hanem nem trade. Hát de ez cookingból odamész, azt megkukolod. De odamész, azt akkor megpróbálunk izé. Ja, de van cooking, akkor tudod nézni, hogy ilyenféle folyton. Azért mondom, mi a legbüdösebb, mi a izé. Most először van az hosszú ide, hogy relatíve nyugodt környezetben vagytok, egy városban, ami még egész felszerelt is. Na, most érdemes az ilyeneket nézni, meg utána járni. Na már most... Gregorral még úgyis beszélünk. Te addig elmehetsz ám a szakás témát intézni, Dávid, hogyha gondolod. Jó, én akkor addig simán jó, elmész, elnézek, és akkor nyilván az is a célom itt, hogy hozom magam tokent, hogy ha... Jó. Ha tud nézelődjön, vagy ha tud eltűnni, tudod, akkor nyugodtan tűnjön el. És én nézem tényleg azt, hogy milyen húsok, milyen szagok, merről jönnek, van-e valami furcsaság, van-e valami olyan, ami extra feldolgozó, belesni egy hentes szobába, egy fagyasztó szobába, bármi ilyesmi lehetséges. Itt a kis, de nyilván az első cél az, hogy valami dökhúst szerezni, az állat elterelése érdekében. Ja, jó, oké. Megjött a kertész, mert megjött a kertész. Igen, Doki afkol egy picit, azt mondta, hogy akkor addig a szakács akkor témát. Addig, majd jövök mindjárt. Intézzük el. Jó, elindulsz. Hát igazából, ahogyan... Nem, inkább azt kérdezem, hogy milyen módon fogsz megindulni, tehát, hogy mi az alap... Azt tudom, hogy szagokat keresnél elsősorban, melyik irányban mész, hogy... A helyet ugye megkeresni, bárkitől megkérdezem, hogy hol van itt a közkonyha. Vagy a civilt hentes. Vagy katonát kérdezel meg? Aki szemben jön elsőre. Civil fog szemben jönni egyébként. Látsz egy... Szép öcsém. Egy ilyen középkorú fickót. Rövid barna hajjal, nagyon meglepődik, amikor megszólítod egyébként. Tiszteltem, uram! Megáll. Üdvözlöm, uram, katona uram, jó napot. Úgy tudom elkezdíteni, mert vagy te a konyha, közkonyha, vagy van hentes? Konyha. Tehát a... Feldolgozó, üzem, bármi, hentes. A katona urak csináltak a várostak a nyugati oldalán egy nagy sátor komplexumot, ahol letetnek. Üzem volt, már nincs üzem, de van egy hentes a közelben, aki még úgy talán, ha van, még katonák nem foglalták le teljesen, de azért lehet, valószínűleg lefoglalták a dolgait. Megmondnál azért, mert van? Itt két sorok balra, túl a régi gabonaraktáron. Mindig ilyen feszült? Nem vagyok. Tehát, bocsánat, uram. Szerintem meg kell ilyen, csak nyugodjon meg. Nincs semmi baj. Ne bólogat, hogy így. Ettől nem nyugszik meg, hogy azt mondta, hogy nyugodjon meg, de bólogat azért úgy. Itt vagyunk, megvédjük magukat. Gondolom. Vagy ha nem... Akkor meg már nekünk is mindegy. Meg magunknak is mindegy. Ha mi nem tudjuk megvenni meg a császárt, akkor meg már amúgy sincs miatt aggódni, nem? De megvéd minket a császár, úgyhogy nyugodjál meg. Szóval egy izét szeretnénk dobni, hogy most mennyire izé készültségben van, semmi, mindegy.
közöm nincs. Jó. Szóval arra. Igen, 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 uram. Arra. Köszönség, jó van akkor. Szép napot. Pólogat, aztán így elmegy. Hát te trappolsz akkor tovább. Pár civil, aki ma az utcán, nagyon néznek téged egyébként, meg a fickó az interakciódat. Dobj egy awareness-t. Ez se 71. Mondjuk az awareness-em nem rossz. Á, de nem is jó. Jó, semmi igazából. Többen-többen néznek titeket, trappolsz szépen végig. Tényleg a nagy gabonaraktár, ugye, amiről szó volt, régi gabonaraktárnak nevezte. Le van zárva a jelek szerint. Tehát tényleg egyébként egy hosszú, nagy, több szintes épületről van szó. Be van deszkázva viszont a bejárat, tehát hogy látszik, hogy ez nincs volt a hentes régen? Nem, ez a gabonaraktár, tehát ezen, hogyha túlmész, akkor utána, ugye ez volt a második sarok, el tudsz fordulni balra, és egyébként már látod messziről, hogy mi lehet az a hentes épület, amit igazából te keresel, bolt vagy ilyesmi. Hát arra érkezel oda, hogy be van deszkázva. Az is. Azért közelebb mennék így az ajtóhoz. Vagy így a bejárat, vagy bármilyen bejárati. Hát bemész egyébként, észrevezet, hogy az ablakok be vannak deszkázva, az ajtó amúgy nincs. Résnyire nyitva van egyébként, kopogtatsz. Bentről hallott szódik egy hang, egy kicsit ilyen türelmetlenebb, kicsit ilyen torok hangon. Ki az? Férjön be, fünn vagyok. Ki a faszom? Férjön be, fünn. Tébézősz. Mi a büdös kurva anyád, hogy kinyitja a fickó, hát ugye alacsony, vagy kinyitja, hogy néz. Baszd meg. Mit? Mit basszak meg? Lelőtték a másik feladat, katona uram, mi a fasz? Bárcsak. Mindegy is. Jó, tudom, hogy itt egy ilyen hentes üzem működött. Az voltam valamikor, basszak, ugye. Már nem. Katonák lefoglaltak mindent. Finn? Féljembe Finn. Hú, sose láttam még ilyet. Szolgált, az meg. Ne haragudjon már, tökjön. Mert tudom, hogy katona meg minden, meg tisztelem, becsülöm, csak olyan fura, hogy ilyen kicsi. Hát ez nálunk, ez így van. Aha, jó. Nincsen semmi. Katonák lefoglaltak mindent, sajnálom, uram. Kis dökhús sem maradt valami? Hát dökhúst akar. Én akarom, Csalinak kő. Mi ez? Szögve őt akarunk lőni. Mi a faszomat? Szögve őt. Az mi? Na, nagy gyík madár, tudod. Tüskegyík. Vagy az? Hát ezt így hívják erről, hogy tüskegyík. Tüskegyík. Na, olyat. Szögverő? Ilyeneket honnan szednek ezek? Na, úgy tudom én ott csak... egy másik... nem regiment. De regiment ez. Regiment? Nem, mert a regiment az a Trailblazer, az másik század, nem század. De regimentek is számítottak. Mert a Timberwolves az másik. A Trailblazer az egyik, Timberwolves... A kompánia. Nem, a regiment az nem. Ti vagytok egy kompánia, igen, de maga a név, hogy Trailblazer, az a regiment. Az a regimentnek a neve. Másik kompánia, Alexeynek a kompániája, mondta először, hogy Trailblazer. Vagy Alexey. Szögverő, nem? Nem. Nem. A medgosztusok hívták ki, talán összes. Akkor egy másik regiment nevezte el. Jó, hát azt mondjuk leszorom. Medgosz. Van. Őrültek voltak. Aha. Most meg más szellemek. Nem kérdezem meg. Mi? Ne, semmi. Szóval, hogy ilyen tüskegyik. Tüskegyik. De ezt mondom, ez mindenki, nem mindegy. Szögverő. Az van, hogy... Berúgtad azt, hogy az ajtóba lábad. Kicsi ez az ajtó. Kicsi katona uram, hát van tök húsom. Az a csaj, az a tüskegyikot? Eszik az dokius a tüskegyik? Eszik. Hát megeszi a dögöt, hogyha nincsen más, ami azt illeti. Úgyhogy én is eredetileg vadásztam vele még régebben, de most meg már nem mehetünk ki. Igazából rám is rohadt, azért van egy kis bukéja most már. Megeszi a tüskegyik, persze, hogy megeszi egyébként, ha nincsen más, meg könnyű célpont, hát most azt odaadhatom, de ezt tudja kis katona uram, hogy azért az megöl a tüskegyik, tehát az nem szarozik, tehát az nem játék. Nem játszik a tüskegyik, nem egy időt elvesztem játszani. Nézze itt a Rubit a hátamon. Aha. Szép. Én majd megint nyakon lőm. Egyet már nyakon lőttem. Igen? Hát. Tünk.
Mondjuk arra felálmodott, hogy félhegy majdnem. Aha, az lehet, hogy segítette egy kicsit, nem? Azért. Ha, igen, igen, hát most, na. A kis katona. Fel kell használni, fel kell használni. Páncél, izé, gyógyító, tudja mi a faszom, valami fasz, ami kijön a, így a bőréből, azt az gyógyít. Én nem értetek hozzá ehhez. Gyógyít? Gyógyít. Meggyógyítja a sebet. Rákinét, ráköpült, az segít. Még nem vannak. Na jó. Ja. Odaadom én kis katona uram, hát járjon szerencsével vele. Mindjárt hozom. Kimegy hátra. Hát kihoz egy izét, kihoz egy zsákot. De hát látod egyébként, hogy a fickó is úgy hozza, hogy ez fogja be a száját. Nagyon piros. Ez egy rohadó hús, tehát ezzel nincs semmi szépíteni. Le is rakja eléd. Aztán így fogja egy az oldalt, mondja, tessék, itt van. Sok sikert. Ez kell valami kínről, ha már úgyis kimegyünk? Mondta, hogy nem mehet ki. Hát most valami húst visszahoznának azért. Az igazság, hogy most nem is nagyon van értelme, mert bármi húshoz jutok. Ezek a kicsit alig lököm a táskát, hogy ne itt kettőnk között bűzni. A buké fölött bűzni. Tehát igen, ez így működik. Token, fogjad meg! Fidd már! Nem mondja nekem, hogy az igazság, hogy bekerül egy kis hús, azt már fogják le ezek a farkasok. De ha kis katona uram be tudna valamit hozni, valami húsit, uh-huh. Nagyon sok ember örülne itt annak, aztán az jó lenne amúgy. Mert itt a emberek nem adnak ám belőle, vagy mi van? Ne, ilyen mű dolgokat kapnak enni, most nem mondom, hogy nem kapnak, de húst azt elviszik a katonáknak. Rendes, jó, normális kaját, azt elviszik. Hát azért mondjuk el az erőit, hogy visszafoglaljuk a geci sorkoktól, nem? Mint a bolygót. Húsban meg sok erő van. Hát ezt... Nem? Tudjuk mi azt, nem, csak hát... Ez nekünk is... Na, erő az nekünk is kell. Nem azon a kis húson múlik amúgy se. Tehát most nem? Hát, szerintem ezek a katona urak azért amúgy is erősnek tűnnek. Pár ember meg úgy örülne neki, hogyha... De tudja, kis katona úr, hát nem hivatalos, hogy van a hús, akkor olyan, mintha nem lenne. Mert senki nem írta le, hogy van. Szóval. Ismerem én ezt. Tehát olyan... Jó lesztem úgy. Mert az igazság, hogy odaadtam én volna most így ingyen is, mert... Most meg... De hát persze, hát most mit csináljak vele, meg hát ha most hát maguknak segít, hát ha túlélnek, hát most nem vagyok én kőből a szívem, de... Meg úgy se kell. Ha már kérdezte, akkor egy kis hús az jó lenne, hogyha valamit tudnak hozni. Vagy bármit, ami ehető, és nem ilyen műszar. Csak most emlékezve arra, hogy kurvára nem volt jó ez a hús. Megmondom, hogy mit tudok csinálni. Azt tudom csinálni, hogy... Amúgy ennek... a farkas gyíknak, szöges gyíknak, tüskegyíknak. Aha. Nek nem jó a húsa. Ezt nem mondod neki? Igen. Ez nem azt. Az ilyen van. Hát ilyen ragadozó. Az ilyen ragadozó dögevőknek nem tehát, is szokott az nem, lenni. Valami más nem gondol. Abból, de ha már úgyis kint vannak. Erre gondoltam én is. Mert hogy abból, ha visszahozok, az nem jó. Ja. Izéket. Ennek a madárnak viszont, ennek a szaladós gyümölcsövő madárnak viszont... Az igen. Na hát, ha mondjuk az olyat tudnak hozni, az jó. Az hogy hiány? Hogy a hosszú lábú futómadarat? Futós, hát, amelyik eszi a föld alól a gyümölcsöt. Gyümölcsfutónak hívják. Strux. Strux. Thunder Strux. mi volt a neve? Futó? Gyümölcsevő futó? Gyümölcsfutó. Na hát azokat azért a tüskegyék is elkapja, aztán szívesen megészi. Hát csak, hogy félfogára nem nagyon elég, de finom húsa van, aztán az is tudja. Na jó van. Azt tudom csinálni, hogy megy... Hogyha nem akarjuk, hogy itt se a Timberwolf, se a Gregor, itt nagyon figyelek, tudjon arról, hogy itt most bekerült egy kis extra hús, hát és a Gregor se tudja, ha nem muszáj. Róla? Aha. Nem annyira szívleli ezt a embert? Az olyan kis katona uram, hogy most ez a Gregor, az...
Örülünk mi itt a katonáknak, meg minden, de nem mindenki örül azért. Vagy nem mindenkinek egyszerű, hogy most itt idegenek vannak. Hát nem egyszerű, de hát most vagy ez, vagy az okok, nem? Vannak olyan emberek, én nem ilyen vagyok, nyilván. De vannak olyan emberek, akik nem igazán örülnek neki, hogy a Gregor az mindig pacsiba volt a külsősökkel. Tudja, mire gondolok. Mindig jóba volt velük. Aztán ez igazából, hát meg ott ne, van. Nem annyira amúgy. Most, hogy egészen kurva őszinte, hogy kell, hogy legyek, nem már. Nem régen van itt kis katona. Nem. Tudja, hát látja, hogy nem is ilyen kék izé vagyok, hanem fekete ruhám is, tudja, másik regimen. Aha, na azért ilyen szimpatikus az izé. Mi azt jöttünk nem régen, lelőtték a fél regimentünket a faszba. Hát azt sajnálom, katona uram, de hát most így. Ilyen dolog a háború. Hát ezt tudom. Ezt tudom. Na szóval ezt a... A Gregor az nagyon szereti a pozícióját meg a hatalmát, aztán kicsit óvatosan beszélünk itt, mert hogyha valamit megtud, ami úgy nem szürke, akkor hát... Ezt tudja... Volt itt egy kisasszony, az Annabella. Azt amúgy azt nagyon szerettük, nagyon rendes kislány volt amúgy. Mert hogy az anyjával együtt nagyon sokat segített a közösségnek a kis lelkivezetőjén izéként. Neki mondjuk el kellett mennie a városból. Ó, szegény. Mert Gregor arra készült, hogy állítólag. Igen. Az anyjával együtt el... Hát az anyja el is tűnt. Eltűnt. Az nem tudott kimenni, azt nem tudjuk, hogy hol van. Bezony. Tetszik tudni. Hát lehet, hogy itt hagyta volna a lányát. Bent a városban. Direkt biztos nem. Mert hogy a Mirabel, hát mert így hívják az anyját, az egy Petrikor tudja. Na most a Nem. Nem? Na most a Petrikor az ilyen, mint a paplő olyan. Tehát nem igazán, ilyen lelkivezető, na. Aha. Sokat segítettek nekünk így régen azért. Összegyűjtötték, amit lehetett. Osztogattak ételt, meg hát sokat segítettek nekünk azért így a régi szép daloknak a fenntartásába, meg a régi kultúrába azért, ahogy a nők mondták azt, hogy tartani a kis mondáinkat, meg minden. Hát de a Gregor az meg nagyon új dolgokat akar, tudja. Új irányokat. Ezt összeszólalkoztak. Aztán jöttek a farkasok, a Gregor azonnal állítólag. Ráment. Ment oda barátkozni velük, ugye jó oldalukra kerülni, aztán hát eltüneteztek emberek, mert sokan megszöktek az Annabelláikkal, de hát azt tudjuk, hogy a Mirabel az eltűnt, meg állítólag sokan eltűntek még. Na, de nem tőlem hallottak. Én nem. Úr, mert... Viszont ez meghalt, nem. Ha esetleg, figyelj már, hogy hívnak egyébként testvérem? Engemet? Richard vagyok. Richard. Szóval Richard, hogyha hozok én titeket húsokat, valamennyit így az embereknek, tudsz esetleg így egy kicsit közbe járni, vagy valami is mit csinálni, hogy meghallgassuk azokat, akik még így gondolják? Vagy nem tudom. Hát, hogy mit tudnak kezdeni az eltűnésről? Ez az kérdezősködjek körbe, azt hát szeretném. Ez azért, hát valaki, mert minket azért érdekelnek ezek a dolgok. Hogy hát azért, ha valaki eltűnik, meg ilyesmi, akkor itt az a birodalomnak egyáltalán nem jó, ha egymás ellen van az ember ember ellen. Hát ez nem. Nem. De. Csak... Hát tudja, nem tudok én sokat, hát szerintem itt senki sem tud. Megpróbálhatok óvatosan, Gregor meg ne tudja, mert végén én is eltűnök. Hát ha itt izé eltűnések vannak, akkor ennek elébe kell menni. Hát ez nem tetsző az Isten császárnak. Hát mi csináljuk? Én egy hentes vagyok már, az sem, mert nem tudom csinálni, ami ezértek. Pont semmi nem gondol rá, de csicsá testvérem. Nem erre vagyok én kitalálva. De valaki tudsz, akkor lesz poszt, pont erre van kitalálva. Talán. Hát, egy kis hústól mondjuk megoldódik az emberek nyelve, úgyhogy... Jó, kis katona uram, tud hozni egy kis jófajta húsikát, akkor
Hát ha. Valami nem jó ez így. Nem? Hát ez nem jó ez így. Hát nem, hát. Nem, jó van ez így. Jó van ez így. Jó van ez így. Mit adtak hát nekünk a Timberwolves-ok? Hát, mert ha hány álmatlan éjszakát okozták. Eltűnések vannak, meg akár gyilkosságok. Hát akkor el kell nyernünk méltó büntetéseket. Igen. Hát csak nem olyan könnyű az, mert a benyalt tövik a Gregor. Azon. Na, jó van már sokat. A törvény az törvény. Hát az az. A háborúban is törvény a törvény, nem? Hát de. Hát akkor meg. Na, jó is mondja. Na jó van, sokat pofáztam már. Sok sikert. Azt menjenek, mert úgy látom, a kis barátja mindjárt széthány mindent. Erősnek a gyomra higgyenek. Azért ők rendezik a token. Amúgy hogy arra mehettél volna, csak mondtam, hogy tedd le ott, nem kell mellette állni. Mert akkor mondod, bazd meg! Hát mi ez? Mi vagyok én, bazdek, hogy arra mehettél volna? Anyád vagyok? Az még nem, apád még lehetnek. Anyádnak a... Tudod, hogy lehet a tiéd is. Lehet. Jó, Maricsát, jövök majd. Jó van, kis katona uram. Vigyázzál magadra. Vésztelesek az idők, ahogy azt mondani szokta az őmeste. Az. Azok. Ilyet szoktam mondani. Hát én még picit felé. Régebben mostantól mondtam a vésztelet. A legendákban ez lesz. Jó, várjál, csak fel kell írnom, hogy mit kell mondani. Mi legyen a sírkövedem majd, mi? Jó, hát be is zárja az ajtót, ezúttal tényleg, tehát, hogy rájön, hogy, hogy ez nem jó. Nyitva hagyta, és hogy ez így nem jó. Becsukja rendesen, hallod az árat is kattanni. Van egy zsák dökhúsotok. Mehettek vissza. Nyami. Mikor derült ki, hogy dög? Igen. Vagy hogy hát, hogy dögedő ez a lény? Most kérdezik. Most mondta a fickó, hogy megeszi a dögöt, ha nincsen más amúgy. De egyébként szerzünk meg csak izét. Tippeltünk, szóval. Nem, azért gondoltam, csak mert hogy előtte is beszéltünk. Na, izé, te azt írd át a karakterlapodon, meg közben kitaláltuk, hogy a trade az szakma, úgyhogy te nem a szakmát vetted föl, hanem commerce-et vettél. Ha cserélgetni akarsz, ha cserélgetés volt a cél, hogy, hogy kereskedelem legyen a cél, hogy tudja seftelni. Az nem volt a cél. Nem vagyok benne biztos, hogy ebbe a cuccba ki lehet bazd meg. Jó, most már te kézbe is. Nem, te kézbe is jó vagy. Nem lehet kivenni. Kivenni nem lehet, csak hozzáadni. Én azt csináltam, hogy feltettem maximumra, és akkor ez biztos, hogy nincs. Mert maxos dodge-ost első szinten. Én mindig újat írok. Igen, hát az a legjobb amúgy. És a commerce. Most már survival-ben. Survival-ben van. Nagy az újat. Nagy is ki. Nem emlékszem, hogy milyen voltam abban. Survival-ben egy. Abból trained. Vagy. Biztos, hogy egyesen vagy. Trained vagy a izé miatt, azt mindenki akkor megkapta a trained-et a survival-ból. Melyiket kell? Kivéve te már pluszos vagy. A commerce. Az jó nekem, mert az pont intes. Ezért mondom, hogy az ugyanaz lesz, és akkor legalább azzal tudsz mit csinálni. Commerce-álni. Na, és akkor tudsz kereskedni, mert most azt mondta egyébként a Brienne, a nagyasszony, hogy hajlandó, hát hogyha hoztok neki egyébként páncélt meg ilyeneket, meg akár karmokat, hogyha úgy van, akkor ő azért lehet, hogy elébe megy, aztán most így intéz nektek valamit. Erről kell meggyőznöd, azért kell dobnod, úgyhogy igazából a... Most még van is annyi időnk, ezeket a trédeket dobáljuk ki. Nézzük meg. Menjünk dobja sorba. Hát össze nézzük meg, hogy miről van szó, mert na, a expander round, Finnnek lőszer. Erre dobjál. Mindenre dobunk. Egy nullás próbát dobjál először. Nincs meg. Akkor expander round az nincsen. Nem is értem, miért írtam fel. Kötél. Plusz 20-szal. Megvan, 0-3, nagyon megvan. Nagyon megvan. Akkor viszont... Olyan erős kötél, fel is köthetem magamra. Ez egy nagyon erős kötél lesz. Tudod, mit izém, itt tényleg nagyon jót dobtál, hogy az acél sodrony kötelet, fém sodrony kötelet írja. Jó, oké. Last cutter, még egy. Mennyire? Még egy last cutter, nullával? Nullás lesz. Az sincs meg. Nincs. Stun grenade. Stun grenade plusz 10. Na, ez jó, ez jó dobja. Az megvan nagyon. 25, és akkor mennyivel kellett? Plusz 10? 50-re. Szóval intelligence-et dobsz, ugye? Így van. 40-es, az úgy 50, és 25, több. 3. 3 sikerszint. Ez elég jó. Akkor Stangrail-ből kaptok... 4-et.
Nice. Ugye szétosztogatjuk. Jó, red dot laser. Plusz 10-en mehet. Megvan. Tied. Kettővel. Majd felírod. Hát az egyet, de kaptok. Azt akkor majd föltesszük a tiedre. Oké. Okay. Hangos az beszélő, Laut Heiler, ide hangos beszélő. Nullás. Na. Laufer, megvan nagyon, 0-9. Olyan Maria. Ez egy nehezebben beszerezhető dolog, relatíve megvan akkor. Nice. Jó, és akkor a maradékok, amik maradtak, azok meg az ilyenek, hogy csinál-e fegyver lófaszokat nekünk, azt majd, ha végeztünk? Igen, hogyha olyan mennyiségű, meg olyan cuccokat hoztok, amik meggyőzik, akkor utána beszélhettek róla. Vagy akkor meggyőzzük. Mit ad ez a lézer célzó? Kapsz 10-et a izére, ballisztikre, plusz 10. Úgyhogy odaírt föl, van, hogy lézerdotot ír rá, és Cigit akkor... Cigink van még? Az bárkitől kérhető. Meg igen, ez egy... Nem kell mindig cigizni, Mária. Meg kell szokni. Na jól van, akkor összegyűjtöttük a dolgokat, és akkor a következő részben megbeszéljük a taktikát, hogy hogy sem készüljük be a tüskegyíkot. Hogy megvannak a cuccaitok, egy jó nagy adag büdös dökhússal visszaérkezik Finn, és akkor ott lesz igazából a csapatotok. Még egy dolog, amit most még elárulok, hogy ez meglegyen, 11-et dobtam arra, hogy sikerül egyébként álcát találniuk a kimérára, tehát sikerül. Úgyhogy még az is megvan. Megkaptuk a messzornak a folyékony álcáján. Talán azért annyira, nem? Ezt nem is emlékszem, hogy hívták ezt a szart. De egy egész jó kis, már én sem egyébként, egész jó kis álcahálót álltatok a kimérára, dökhús is van, meg egész sok cuccot sikerült találni. Pontosan ez lesz egyébként, hogy innentől fogva készülhettek arra, hogy akkor mentek, és egy valóban nagy vadat próbáltok levadászni, egy szögverőt, vagy most tüskegyíkot, vagy most aminek tetszik, de hogy veszélyes lesz, az tuti, és innen fogjuk folytatni a következő adásban. Sziasztok! Metagame, kártya és társasjátékbolt, társasjátékban. Ugyanúgy megtalálod a népszerű címeket, mint a különlegességeket, ritkaságokat, legyen az gyűjtögetős kártyajáték, társasjáték, szerepjáték, wargame, vagy ehhez kapcsolódó kiegészítő. Válogass kedvedre Kádár utcai boltunkban, vagy webshopunkban. Ha szeretnéd kipróbálni a játékokat, vagy megmérettetnéd magad versenykörnyezetben, szeretettel várunk az ország egyik legnagyobb klubjában, a Nyugati mellett. Média partnerünk az elefg.hu, naprakész szerepjáték és sci-fi tartalmak. Csatlakozz Magyarország legnagyobb szerepjátékos Discord szerveréhez. Keres játékostársakat, játsz online, vagy csak beszélgess és szórakozz más tavernásokkal. Mire vársz még? A videó leírásába vagy a stream alatt megtalálod Discord elérhetőségünket. Spotify-on immáron podcast formában is hallgathatod kalandjainkat. Köszönjük Patreon támogatóinknak! Navarig, Vangrizar, Gófer Valentine, Melchior, Miyamoto Musashi, Slityu, köszönjük! Köszönjük szépen Twitch feliratkozóinknak! Los Blancos, Milan, Gófer Valentine, Norbi Papa, Amdos, Dobó Kapitány, Zolax, Lao, Esbence, Atomo, Salifater, Mjölnir Storm, Varug, El Petya, Akonag, Hightech és Dvangrizár. Köszönjük!